Jó estét kívánok! Nagy szeretettel köszöntöm kedves közönségünket az Eredő Feltáruló Magyar Múlt című előadássorozatunk mai előadásán. Nagy szeretettel köszöntöm Szántai Lajost, aki Mohácsról fog nekünk beszélni. A történelmünk utolsó fényes korszaka után, tehát Mátyás ragyogó csillaga után most egy kicsit leáldozóban a magyarság csillaga, legalábbis a mai előadás szerint. Tudjuk, hogy ez napjainkra nem aktuális. Úgyhogy mielőtt átadnám a szót Szántai Lajosnak, néhány közérdekű közleményt szeretnék tenni. Az első, a legelső az, hogy ezeket a készülékeket amennyiben lehet némítsuk el, mert a felvételt igen erőteljesen zavarja, és akkor már is mondom, amit már megosztottam egyébként, hogy a 2018-as második fél év összes előadása fönt van, most már 6 előadás megtekinthető a YouTube csatornánkon, ez a DMK Web TV, tehát ha így a YouTube keresőbe beírják, akkor így meg lehet találni. DMK Web TV. 6 előadás, és folyamatosan mennek majd a többiek is föl a 2019 első fél év előadásaival folytatódnak. Néhány kiadványt szeretnék figyelmükbe ajánlani. Molnár Zoli barátunk mindig kitűnő könyveket hoz, érdemes hátul szétnézni nála egyébként is. Egyet ajánlott most a kezembe, ebből nagyon kevés példány jelent meg. Kovács Géza, a Magyar Királyi Képzőinstitúti Főiskola egykori tanára. Könyve 30-ban jelent meg, tehát ez egy 90 éves kiadvány, ami újra ki lett adva a kis példányszámban. Magyar mustrák. Hát leginkább a magyar turáni ornamentikához tudnám hasonlítani, annál egy kicsit talán szűkebb spektrumban mutatja be, de nagyon izgalmas és nagyon szép rajzi anyaggal. Itt megvásárolható Molnár Zoltánnál. Azon kívül a Dobogó Földi Péter külön számából van még néhány példány, ezt is ajánlom figyelmükbe, és még nagyon mutogat nekem valamit. Ja, igen, és nagyon fontos dolog, az előző előadásunkon jeleztük, illetve hoztunk is belőle, láttuk, hogy a Horváth István Jászok című művének újrakiadása, tehát ez most már a második újrakiadás, mert az első az talán 2 éve volt, most újrakiadta éppen Bognár Ferenc, az előadónk, és ez is megvásárolható itt ez a könyv kedvezményes áron Asztalos Karcsi barátunknál. Én ezennel át is adnám a szót Lajosnak, mert lehet, hogy egy kicsit hosszú lesz még a mai nap. Akkor szeretettel köszöntök mindenkit. Hát nem lesz nagyon hosszú. Az a helyzet, hogy röviden meg nem nagyon lehet dolgokat felvázolni, elmondani. Bár állítólag minden lehetséges, csak akarat, szándék és tudás szükségeltetik. Hát nem biztos, hogy itt minden együtt jelen lesz. Egy biztos, ahogy Péter felvázolta, azért ezek nagyon mai időknek szóló tanulságok lesznek. Tehát amikor szóba kerül Európa múltja, jelene, jövendője, azt érdemes a mohácsi tragédia tükrében megtekinteni. A másik nehézség jelen pillanatban az, hogy én rengeteget fogok most felolvasni idézetet, tehát hogy még csak véletlenül se úgy tűnjen, hogy itt mindössze arról van szó, hogy elvetjük valamilyen irányba a súlykot. Itt inkább arról van szó, hogy bizonyos tragédiaként kezelt múltbéli történelmi eseményeket mi tragikusan rosszul értelmezünk, látunk és fogunk fel. Tehát bármennyire hihetetlen, sokkal nagyobb már az a tragédia, hogy mi gondolkozunk Mohácsról, mint ahogy az a maga idejében volt. Ez nem jövőképet, pozitív jövőképet jelent, csak úgy érzékeltetni szeretném azt, hogy sztereotípiákban gondolkozunk, és nem a történelmi valóság mentén. És ugyanakkor pedig naponta a közvélemény világában számon kérjük a politikai hitelességet, meg egyebeket. Ezek nagyon szép dolgok, csak nem árt tudni, hogy nem állunk a helyzet magaslatán. Tehát számon kérni nagyon könnyű, saját úton pedig, amit számon kérünk, vagy kérnénk azt betartani, ne adj Isten mondjuk gyakorolni, az hihetetlenül nehéz. Na most B. Szabó János két könyvét szeretném így rögtön az elején ajánlani. Ő két kiváló könyvet írt, az egyik az magáról
mohácsi csatáról, az előzményekről, következményekről, nagyon látható jó módon, stílusban, tehát majdnem azt mondom, hogy népszerűsítő, tudományos módon tudja megközelíteni az eseményeket. A másik a tatárjárásról írott könyve, mondani szokták, az egy kicsit még karakteresebb. Na most ott is nagyon sok minden kiderült, itt azt hiszem idézésre is került egy-két mondat az ő művéből még annak idején. Aztán Peri és Géza Mohács című könyve, ebből is fogunk majd tallózni. Ő katonatiszt volt, nem is nagyon szerették, mert ez a katonai múltja az 1945 előtti időkre vonatkozott, és nem árt tudni azt, hogyha csatákról mondjuk olyanok írnak, akik már láttak hadakat vonulni, meg bizonyos dolgokat testközelből ismernek. Azért nagyon sok félreértést így el lehetne idővel kerülni. Aztán kit lehet még megemlíteni? Nemes Kürti István. Ha belefér az időbe, majd tőle is fogok idézni. Na most ő volt az, aki a mohácsi tragédiáról a legjobban beívódott torzképet terjesztette el. Tehát ha lehet azt mondani, hogy valaki elképesztő jól ír, tehát olyan módon, mintha regényt olvasnék, és minden harmadik mondat olyan, hogy elnézést, ez nem így volt, de nagyon sármosan, nagyon nyájosan, nagyon nagy tudással, eleganciával tud nyilatkozni. Egy biztos az, hogy itt a magyarságot le lehetett járatni minden ügyben, annak már mint neki eminens érdeme volt, tehát Nemes Kürti Istvánnak. B. Szabó János a legújabb Mohács tragédiát taglaló művében tárgyalja is ezt. Tehát nagyon érdekes dolog, úgymond a szakirodalomban ezen már rég túlléptek. A közvélemény pedig állítom, hogy még 500 év múlva is ott fog tartani. Tehát valamire érdemes odafigyelni. Amit kiváló írók meg is fogalmaztak nem egyszer Jézus Krisztus keresztre feszítésének vonatkozásában, pontosabban az előzmények, hogy milyen érdekes, szíve szerint a tömeg, akit ott megkérdeztek, hogy kit engedjenek el, Jézust vagy Barabást. És mi volt a válasz? Szíve szerint mindenki Jézust kiáltott volna, de Barabás nevét mondták. Na most mi elfelejtjük azt, hogy egy kicsit már felhígult, ugyanakkor hatalmas tömegekben jelentkező városi lakosságra, tehát az emberiség több mint fele már réges-régóta városban lakik. Sokkal könnyebb manipulálni. És mi általában azt hiszük, hogy mi vagyunk a kivételek, csak mi, hát egyáltalán nem. Bizonyos dolgoknak sajnos néha utána kell gondolni. És az, ami itt elhangzik, hogy Európa múltja, jelene, jövendője, ez egy kicsit fájó dolog, mert amit megint mindenki tud, hogy csak magunkra számíthatunk. Tehát bármennyire hihetetlen, Trianon előtti években, valahogy lélekben ugyanolyan felkészületlen volt az ország sajnos. Hiába tudtak nagyon sokan sok mindent, de mégsem gondolták, hogy ez így lesz. Ahelyett, hogyha Mohácssal kicsit foglalkozott volna az akkor, hogy ki gondolta volna abban a keresztény Európában, 500 év távlatában, hogy ezek bekövetkezhetnek. És ilyenkor mindig érdemes odafigyelni ezekre az érdekes párhuzamokra. Hogy ne figyeljünk oda, hát természetesen Mohács körül is kialakultak, elsősorban Nemes Kürti jóvoltából. Hozzá kell tennem, hogy tisztelem, becsülöm, szeretem, elképesztő tudása volt, de hozzá kell szokni, hogy van, aki úgy gondolja, hogy ő, és ha a magyarba belerúgtak egyet, akkor ő nagyon nyájasan még 31-et fog belerúgni. Hogy azért ne, és ugyanúgy tényeket ő is leír, de mégis az egészben van egy ilyen nyájas, csak magunkat okolhatjuk. Hát az a helyzet, hogy az ember mindig csak magát okolhatja, ez is egy nagy igazság, és ez is nagyon sok mindenre rávezethet, de itt egy kicsit bonyolultabb volt a helyzet. Tehát rövid tömörséggel nem árt tudni, hogy Magyar Királyság volt Európában az az utolsó ország, ahol az úgynevezett pénz alapú gazdasági rendszer még nem volt bevezetve. Magyarul ez mit jelent? Nem pénzből élt és bankházakból élt az ország.
Bármennyire hihetetlen, és sokan nem szeretnek ilyen módon közelíteni dolgokhoz. Hát annak idején még Tóth Zoltán József ezeket a kérdéseket nagyon szépen végigjárta és taglalta. Ugyanakkor pedig, hogy egy kontinensnyi világon belül mit jelent a kereszténység, mit jelent az erkölcs, mit jelent a becsület, mit jelent az adott szó. Ahogy párszor a történelem menetében már kiderült, ezt nem mindenki úgy gondolja, hogy általában mi itt elvárjuk, gondoljuk, vagy sejtjük, vagy éppen vágyjuk. Sőt, homlok egyenest ellenkezően szoktak dolgokról gondolkozni. Minden esetre Magyarország abban az időben, tehát maga a Kárpát-medence, Európa leggazdagabb országa volt. Pont. És akkor lehet tűnődni, hogy hogy jutottunk innen oda, onnan ide. Hát egy biztos, én most bemelegítésként a velencei uralkodó követének jelentését idézem. Majd még egyszer idézni fogom, ez II. Lajos személyére fog vonatkozni. Következőket írja. És valamikor 1526. május-június, hogyha jól emlékszem a dátumra. Tehát, hogy felfogjuk, hogy mit jelent Mátyás király után Magyarországon 36 esztendővel az élet. Na most az biztos, hogy ez már réges-rég nem olyan volt, mint az ő uralkodása idején, de azért meglepő jelenségek merülnek fel. Kegyelmes herceg, fejedelem, tehát így szólítja meg velencei uralkodót. Magyarország királysága a világ összes királyságai között a legszebb és legjobb. Van-e kérdés? Minden forrásgyűjteményben olvasható. Tehát az a nagyon híres első Mohács forrásgyűjtemény, ami, ha jól emlékszem, 70-es években jelent meg, már tartalmazza ezeket a forrásokat. Hogy nem megy át a köztudatba? Mert a bűntudat megy mindig át a köztudatba, de ez nem is bűntudat. Hát rúgjunk magunkba még egyet. Olyan divatos dolog lebecsülni mondjuk egy II. Lajos király korát. Hát elnézést. Ők akkor, és ezt nagyon sok történész, hadtörténész leírta, bármennyire hihetetlen minden, amit meg lehetett tenni, megtettek. Egy probléma volt. II. Lajos nem Mátyás király volt. Ugyanakkor pedig mondjuk Tomori Pál nem Kinizsi Pál volt. De ez semmit nem von le abból, hogy például Tomori Pál 1523-ban egyébként tudni való, hogy ő kalocsai érsek és ferences rendi szerzetes volt, aki katonaként vonult be, katonasorból vonult be a ferences rendbe, és kezdett tájtatos életet élni. 1523-ban, 3 évvel Mohács előtt, a magyar sereg 4000 fővel rendelkezett. A 30-40 ezer fős támadó török sereget szakaszonként tönkreverték. Tehát ez mit jelent? Igenis, volt győzelem 1490 után is. A probléma az volt, hogy várak estek el. Az Alduna mentén gyakorlatilag az a védelmi várrendszer vonal, hát amit még Zsigmond király idejében, mindig Zsigmondot szokták megajánlani, de ez tulajdonképpen már IV. Béla király idején úgy nagyon szépen kiépültek a körvonalak. Tehát déli részről a Kárpát-medencének egy kicsit ilyen lágyabb területei vannak. Tehát hogy lehet már a bizánci birodalom idején érkező déli irányból való támadásokat megakadályozni? Ez például IV. Béla nagyon elegánsan oldotta meg a tatárjárás után, pedig akkor már hol volt Bizánc, de hogy ott is meg kell jobban erősíteni az ország védelmét. Ez azt jelenti, hogy a bánságoknak a védelmi rendszerét alakította ki. És ezt Nagy Lajos király is tovább építette, Zsigmond tovább erősítette, Mátyás idejében viszont már Szendrő és Galambóc már elestek. Tehát érdemes erre fölfigyelni. Szendrő és Galambóc. Galambóc kicsit lejjebb van, Szendrő egy kicsit feljebb van. De 1526-ra elesett Orsova, elesett Szörény, elesett Galambóc, hát jó, azt tudjuk, Szendrő,
Nándorfehérvár, Zimony és Szabács. Na most nézzen rá valaki a térképre, hogy ez mit jelent. És ehhez képest Szapolyai János, akit divat éjjel-nappal szapulni, gyakorlatilag a kor legnagyobb hadvezéreként nem egyszer a Balkán mélyén tönkre veri a török haderőt. És mivel ő körülbelül 1490-ben született, vagy 90 után, vagy a 80-as évek végén, hát ki lehet találni, hogy ez nem Mátyás király idején végrehajtott bravúrok voltak, hanem bizony van itt hatalmas erő, van katonai potencia, és tehetség, rátermettség, és óriási tapasztalat. Na most mi az óriási különbség viszont? Ami hát veszélyessé tehet helyzetet. Egészen más az a török birodalom, ahol gyakorlatilag 1526-ban Perzsiától Lengyelországig, Velencén Franciaországig mindenkivel meg nem támadási szerződést kötöttek, addigra Szíriát, Egyiptomot és más országokat már rég elfoglaltak. Tehát ez mit jelent? Csatamezőn elesik 20-30-40 ezer ember, következő nap már teljes felszereléssel ott áll helyében a következő, hogy úgy mondjam, eles sorsa váró 20-30-40 ezer ember. Na most második Lajos írja 1523-ban a francia királynak, Száva Szentdemeteri hatalmas diadal után. Nem tud örülni ennek a győzelemnek. Tehát 4000 magyar, és hangsúlyozom, én itt majd azért korrigálni kell, hogy melyik seregben éppen hányan vannak, mert erről mindig vita van. Itt nincs vita, 4000-nél több magyar seregben nem vett részt. A török ott van vita, hogy ez most 20 000-es sereg volt, 30 000-es sereg, teljesen mindegy. Azért ki lehet találni, hogy mekkora túlerővel rendelkezett. És a csatatéren nem tudom, hogy ki tudja elképzelni, hogy az milyen erőfeszítés. Egyenként egy felvonuló sereg részenként gyakorlatilag, tehát ez olyan, mintha egy mérkőzés 3-4 fél időből állna. És elég ebből egy is, gondolom ezt nem kell magyarázni. Szépen 3-4 menetben tönkre verik a török haderőt. Most azért figyelemre méltó esemény. De leginkább erkölcsileg, amit a fiatal király nyilatkozik, nem tud örülni a győzelemnek. Mert meghalt 700 olyan katonája, akiket már soha életben nem lehet pótolni. Na most ez a minőség és a mennyiség közötti különbség. Az egyik oldalon egy globális, globalizációs gépezet működik, nyugati szárnyán a Habsburg birodalom, keleti szárnyán idézőjelben az Oszmán birodalom. Csak mennyiség játssza a döntő szerepet. Itt viszont a minőség. Tehát nem arról van szó, hogy csekély a veszteség, hanem olyan emberek haltak meg, akiket nem lehet pótolni. Aztán Mátyás királyra visszatérve, amikor római pápának írja a következőket, hát egy kicsit panaszkodik, mert összetűzés támad, és figyelmezteti őszentségét arra, hogy ő egész életét harcokban küzdötte végig. És azt mondja, hogy 10 Csehország gazdagságával, fényével, pompájával sem lehet pótolni azokat a vitézeimet, akiket elveszítettem. Tehát végig lehet a magyar történelemben érzékelni, mi az, hogy ember, és mi az, hogy közösség? Mi az, hogy közösség, mi az, hogy ember, és ugyanakkor mi az, hogy tömeg? Arc nélküli alattvalók. A Mohácsi csatára legszerényebb becslés szerint is 300 ezer török vonult fel. Most azért gondoljuk végig, hogy mit jelent. És nálunk slágerfesztiválos kérdésként szokták propagálni, hogy a magyarság felkészületlen volt, senki nem foglalkozott ezzel a veszedelemmel, nem törődtek az ország sorsával, nem is tudtak dolgokról. Hát egy biztos,
Ha 1526. április 24-én Isztambulból teljes hadereivel, felvértezettségével, csak nehéz, óriás ágyukból több mint 300-zal rendelkeztek. Mihez tartás véget? Tehát mai tűzerőt tekintve ez akkor gigantikus volt. Hát most képzeljük el, egy arcvonalba felállítok én olyan 300-as nagyságrendbe ágyukat, amivel egy perc alatt várakat szét lehet lőni. És nem ez okozta a fő veszedelmet. Na most ez is egy nagy meglepetés. Miért? Mert olyan zseniálisan állították fel a magyar hadsereget, tehát terepvonulatokat figyelembe véve, hogy pillanatok alatt kiszámították az ágyuk lövedékének távolságát, röpévét, és ez mit jelent? Ha egy kicsit lejjebb voltak mondjuk a török ütögek, akkor nyilvánvaló módon nekik így kellett lőni. Tehát ez mit jelent? Nem messzebb megyünk, hanem közelebb. És ha közelebb megyünk, a lövedékek a fejünk fölött fognak elzúgni. És bármennyire hihetetlen, Brodarics István, aki kancellárként vészte ezt a király mellett az ütközetbe, ugyanezt írja. Az ágyú lövedékek a fejünk fölött mentek el. Nos, ezek apró dolgoknak számítanak, de azért vegyük észre, hogy végeredményben minden túlerő, főleg ha az technikai, ebben az időben még egy határig, úgymond az az előny, azért behozható volt. Egy dologgal nem számoltak. Az akkori legmodernebb lőfegyver, amit kézben lehetett tartani, puskák. Több mint 10 000 puskás. Vagyis ez megint mit jelent? Kipróbálták hadtörténészek, hadmérnökök, hogy tulajdonképpen a török által bevetett csodatűzerő, tehát nem az ágyú, a puska. Ez a legmodernebb haditechnika volt akkor. És képzeljük el, hogy 1 kilométeres távolságból, pár évvel ezelőtt végezték el ezt a kísérletet, Bészabó János idézi is, a fenyőfát 10 cm mélyen majdnem átfúrta. Ez mit jelent? A páncélon úgy megy át, mint a pillanatok alatt átmegy. Ez viszont már tényleg komoly gondot okozott. Na most ide az akkori magyar erkölcsi felfogás még nem jutott el. Miért? Mert ezt mészárszékben alkalmazott haditechnikai újdonságnak tekintették, ami emberhez, katonához nem méltó. Hát Szulejmán szultán ebből nem csinált nagy erkölcsi problémát. Tehát innentől kezdve lehet érzékelni, hogy itt azért vannak túlsúlyos dolgok. De azt gondolni, hogy elindul egy ilyen haderő, több mint 300 000 ember. Na most ebben semmi túlzás nincs. Hogy Magyarországon arról alig vesznek tudomást, nem foglalkoznak vele. Na most ez tényleg mai úgynevezett média világba való hír. Csak mi az érdekes? Ezek a rögeszmés elképzelések a 60-as, 70-es évekbe súlykolódtak be a köztudatba. És azóta nincs az az ellensúlyok, ami ki tudná onnan hozni. Tehát ez mit jelent? Nem a helyzetet nézzük, hanem téveszméket követünk. Mi meg kisebb rendőrségi komplexusokkal lettünk tele az utóbbi évszázadban. És már néha azért is bocsánatot kérünk, hogy levegőt veszünk. Na de tömör alázatossággal, tehát visszatérve, mert az idő az tényleg gyorsabban el szokott menni, mint ahogy az ember gondolja, nézzünk körül Magyarországon 1526 nyarán. Tehát Magyarország királysága a világ összes királyságai között a legszebb és a legjobb. Nem tudom, hogy valamit fölfogunk-e. A világ összes királysága. Tehát nincs olyan, hogy Francia, nincs olyan, hogy Európai Unió, nincs olyan, hogy a fejlett németországi ipar. Azért mégis mennyivel előbb vannak. Egy epés megjegyzést tesz a velencei diplomata, hogy mi lenne, hogyha jobban igazgatnák ezt az országot. De tényleg csoda az, hogy 36 évvel Mátyás halála után az ország még ilyen szinten belső problémák azok mindenhol megmutatkoztak, mert még egy problémát nem tárgyaltunk.
ami nagyon lényeges mondjuk hadviselő felek vonatkozásában és a megújulás szempontjából. Második Rákóczi Ferenc élete végéig, vagyis hát a szabadságharc ideje alatt ezzel a problémával küszködött. A régi nagy tehetséges katonák, hadvezérek már meghaltak. A fiatalok pedig még nem nőttek föl. Tehát bármennyire hihetetlen, van olyan probléma is, hogy rosszkor, rossz időben nemzedékváltás. Tehát kihalnak a régiek, az újak pedig még fiatalok és tapasztalatlanok. Na ez is Mohácshoz, úgy egy kicsit hozzájárul. Tehát ez azt jelenti, hogy Perényi Imre Nádor pár évvel korábban hal meg. Hát a fia pedig Perényi Péter, aki a jobb szárnyat vezette, pontosabban elnézést a magyar bal szárnyat, ami a törökkel szemben állva az anatóliai hadra jobb szárnyra csapott le. Hát nem is tudom, hogy hány éves lehetett, de a 20. életévét valószínűleg még nem töltötte be. Gyakorlatilag tönkreverte az anatóliai hadosztályt. Igen ám, de ez egy olyan bravúr, amihez valódi megfelelő tapasztalatok még az életkorát tekintve nem járultak hozzá, de már csírájában benne volt ez az elképesztő erő. Na de hol van Szapolyai Zápolya István? Szapolyai János édesapja? Hol van Kinizsi Pál? Tehát már a 90-es években történik egy nagy változás, kihalnak a régiek, utána akik beérnek, azok pedig pont 1520-as évekbe tűnnek el az élet forgatagából. És hát emlékezzünk vissza, hogy Bercsényi Miklós, most visszatérve második Rákóczi Ferencre, hát Rákóczi végig kitartott Bercsényi mellett, pedig sokan kritizálták, hogy Bercsényi az ő rossz szelleme, de ez egy külön kérdés. Olyan csatákat sikerült Bercsényinek elveszítenie, amit bárki megnyerhetett volna. Na most az ő fia, Bercsényi László. Hát Franciaországban mind a mai napig őt éneklik a légiók himnuszaiba és énekeibe. Ő már zseniális volt. De mire vége lett a szabadságharcnak, ő akkor nőtt fel. Ezért megy francia szolgálatba. Tehát, hogy mit jelent a nemzedékváltás egy adott helyzetben? Ez még önmagában nem érdem, de azért sok mindent jobban meg lehet talán érteni, hogy mi miért történik. Azért nézzük meg, hogy 1990-ben mi történt Magyarországon. A sok lehetőség közül ez a nemzedék mi az, amit kihasznált? Semmit, világos. És oda jutottunk, ahol vagyunk. Ez azt jelenti, hogy bármelyik közgazdászt, hogyha megkérdeznek, mit mond, gazdasági szempontból gyarmati rendszer van Magyarországon. Miért? Hát mert nincs magyar mezőgazdaság, nincs magyar ipar, bedolgozó cégek vannak. Hát elnézést, ide jutottunk. Hát ezt gyerekkorunkban még úgy tanultuk, hogy gyarmat. Ma meg vigyorgunk és mosolygunk, és azt hiszük, hogy ez a Kánaán. Hát ez azt jelenti, hogy bármikor van egy komolyabb probléma, gyakorlatilag kivonul innen minden, és ahogy mondani szokták, pillanatok alatt pedig, ami benn marad, összeomlik. Miért? Mert nem tud tovább menni. Nagyon egyszerűen. Hiányzik a munkaerő, a képzettség, a rátermettség, a struktúra érdekes módon. Egy biztos ezen is túl jutnánk egyébként, csak jelzem, hogy azért nehogy azt higgyük, hogy olyan a helyzet, hogy szó nélkül úgy mellette el lehet lovagolni. Tehát igen bő termésű bányái vannak, arany, ezüst, rézmás hasonló érce van. Vannak oly hegyei, amelyből nagy mennyiségű jó sókat bányáztak. Gondolom tudjuk, ekkora só aranyárral vetekedett. És gondolom tudjuk, hogy a tengeri só a sók világában, hát ez a legalja volt, világos. 1990 körül ezt úgy vezették be, hogy ennél egészségesebb nincs. Hát a római birodalom mindent megtett annak érdekében, hogy az erdélyi sóbányákra rátegye a kezét. Miért? Mert ők pontosan tudták, hogy a só és só között mekkora nagy különbség van. Na de visszakanyar. Tehát miért hangsúlyozzák a sóbányák? Hegynyi méretű.
Vannak oly hegyei, amelyből nagy mennyiségű jósókat bányásznak, ezekből sokkal több pénzt lehetne szerezni. Nem tudom, hogy kihallunk-e valamit. Hát ezekből sokkal több pénzt lehetne szeretni. Hát a Velence az nem egy Spárta, de még nem is Atén. A kor világbank hálózatának az egyik, hogy úgy mondjam, fellegvára. Kalmár köztársaságnak hívták minden időben. Na de megyek szépen tovább. Nagy és kis állatai vannak, mindenféle takarmány nagy mennyiségben, több, mint amennyit a királyság felhasznál. Borok kellő mennyiségben, bányákon kívül Erdély némely részében a folyók mentén aranymosások vannak, amelyek szintén aranyat termelnek. Bőven van benépesítve, és valahányszor a királyi felség a királyságban vagy azon kívül valami vállalatra nyeregbe száll, a nemességből szintén kötelessék 40-50 ezeren vele lovagolni. Na most ez nem Mátyás király ideje. De azért ne felejtsük el, én nagyon nem kedvelem Jagelló Ulászlót, sőt kifejezetten nem. Csak van egy probléma. Ő még király volt. Uralkodó. Nem tudom, hogy ismerjük ezt a kifejezést. A király nem a legrosszabbat jelenti úgy általában, hanem a király mindenki szolgája. Ahogy 5. István megfogalmazza, az alattvalók terheit, ő 4. Béla fia volt, a királyi felség hordozza a vállain. Na most ez a szakrális királyságnak a lényege. Aki közületek első akar lenni, az legyen mindenki szolgája. Mert nem azért jött el az ember fia, hogy neki szolgáljanak, evangéliumi idézet, hanem hogy ő szolgáljon és áldozza életét váltságul sokakért. Ez kereszténységnek hívják. És a magyar király apostoli rangú király. A világ történelemben több apostoli rangban lévő király nem volt. Akkor mi az, hogy Szent Istváni térítés? Mi az, hogy idegen hittérítők? Olyat hoznak, ami sehol máshol nincs? Hát ez tényleg csak egy új keletű idióta világban lehet naponta eladni és beadni. És leginkább egy ilyen ünnepi műsor keretében, ugye augusztus 20-a tájékán. Miért? Mert tévéből tájékozódunk. Hírek alapján, és ahogy mondani szokták, nem tények mentén. És tények mentén nagyon egyszerű lenne, mert a legtöbb idézet, az tulajdonképpen a 70-es, 80-as években gimnáziumi szöveggyűjteményekben szerepelt. Kérdés így hangzik, miért nem ment át a köztudatba? Hát nem levéltárakban bújtatott adatokról van szó. Miért nem ezekre hallgatunk? Mert más a súlykolási módszer. Teljesen más irányt szabnak időnként a tájékozódásnak. Valahol, valamikor. Bőven van benépesítve, igen, és akkor most kinyitom ezt a kis könyvecskét, rögtön az elején, és hogy érzékeljük nem csak a velencei követ, hanem mások is hogyan írnak. Először vegyük szemügyre, írta egy Habsburg szolgálatban álló humanista diplomata, Cuspinianus. Tehát most már mit vegyünk szemügyre? 1510-es évek vége felé vagyunk. Tehát ha jól emlékszem, akkor itt már 1516-tól II. Lajos 10 éves kora óta Magyarország királya. Tehát 20 éves korában fog meghalni. Hát vegyük szemügyre a föld jóságát, a mező termékenységét, mely szőlővel, mindenfajta gyümölcsel, kertektől viruló hegyekkel, ezt tudjuk, hogy mit jelent? Rendezett ország. Kertektől viruló hegyekkel. Nem káosz, nem vadtenyészet, hanem szervezett, rendezett, gazdag ország. Ezt mindenhol így neveznék. Csak van olyan hely, ahol a dudva sem terem meg, itt pedig minden megterem, de leginkább a dudva az, ami nem akar teremni. És ha eljutnak egy országban odáig, hogy pont fordítottja történik mondjuk a 21. század tájékán, azért egy kicsit szánalmas és szomorú a helyzet. Na de, folytatom szépen. Tehát ismerkedünk az országgal.
És hát pont az az idézet maradt egyébként odahaza, amit Szelim szultán mond Bajazid szultánnak. Hát ez Tardi Lajos egyik tanulmányából lehetett volna idézni, hát most néztem így, azért lehet látni, van itt sok minden, tehát nem találtam. Ez azt jelenti, hogy menet közben kapkodás révén odahaza maradt. Na most egy szultán fi nyilatkozik az apjának, tehát Szelim. Szelim lesz majd Szulejmánnak az édesapja. Következőket mondja. Elege van a kopár, sziklás, úgymond terméketlen tájakból. Neki tágvilág kell. Ő Magyarországot szeretné elfoglalni. És akkor mit mond Bajazid? Hogy emlékezzél vissza, fiam, hogy a magyarok hányszor győztek le bennünket. Ha hadi siker diadart akarsz elérni, akkor legjobban teszed, ha más irányba fordítod a fegyveredet. Tehát még Úlászló, mert ez már Úlászló idején vagyunk, még mindig az uralkodó szultán úgy tekint Magyarországra, hogy legyőzhetetlen. Csak van egy érdekes tétel, mire mi Mohácsig eljutunk, 150 év telt el a törökkel való állandó morzsolódó harcok révén. Hunyadi János 1450-es években azt írja, 60 éve, római pápának írja, 60 éve, 1450-es évek. Egyedül álljuk a háborúk viharait és költségeit, szavakat mindig kapunk, valóságos, hatható segítséget soha. Hogy nyilatkozott IV. Béla a tatárjárás után? És Ince pápának írja a levelet. Egyetlen egy keresztény országtól sem kaptunk segítséget, csak szavakat, pont. És ez nem hangulatkeltés, fogjuk fel végre azt, mert emberi világban élünk, hogy kitől mit lehet remélni. Hát erről még sláger is szól. Tehát kitől mit lehet remélni? Hát elnézést én egy oroszlántól ne várjam azt, hogy füle-müle módjára fog nekem énekelni. Világos? És ez még talán egy érthető példa. Tehát egyszerűen nem fogjuk fel, hogy milyen a világ körülöttünk. Na minden esetre tehát következőkkel folytatódik. Dús rétekkel annyira kitűnő, hogy Itália sem múlja felül. Hosszú tapasztalat bizonyítja, hogy Temesvár közelében, ha valaki kavicsot vet, az 3 év múlva búzává változik. Melyik paraszt megy ölre ebben az országban szomszédjával a mezsgye átlépése miatt? Világos? Tehát 1526 előtt Európában paradicsomi viszonyok egyedül Magyarországon vannak. Na most megint olvasom szépen tovább. Hiszen mindenkinek szabadságában áll annyi holdon vetni és aratni, amennyin akar. Egyébként ez a föld, ha művelik, annyi termést ad, hogy 2 királyságnak is elég lenne. Vannak vásárok Ausztriában, ahova sok ezer ökröt hajtanak föl. Na most gondolom, mindenki tudja, hajdú miért volt hajdú, azért, mert hajtott. És hát mit hajtott? Hát a szürke állomány világához tartozó, tényleg csoda állatokat, a szilajmarhákat. 3 részre van szakadva az ország. Nyugat-Európa, tomboló éhség járványokat, hogy élnek túl a fejlett polgári nyugat-európai társadalmakban. Hát az egyik németországi városban szobormű örökíti meg, hogyha éppen nem akkor érkezik Magyarországhoz az élelmiszer utánpótlás, a város lakossága kihal. 3 részre van szakadva az ország, nem tudom, hogy felfogjuk-e. Tehát 1541 után vagyunk. Mondjuk Bocskai István idejében, és mi történik? Élelmiszerrel Európa nyugati felét Magyarország látja el ilyen helyzetben. Akkor most kérdés, mikor volt jobb gazdasági helyzet? Most vagy akkor?
Most az emberben úgy felmerülnek ám dolgok. Nyilván nem érdemes így összevetni, csak nem már tényleg mindig észrevenni azt, hogy Úristen, hát miről mit tudunk mi úgy általában. Könnyű ilyeneket így mondani, de egy biztos, az ember megöregszik. Már inkább a fehér hajszál lesz több, mint mondjuk a fekete. És mi történik? Akkor egy-két dolog úgy körvonalazódik. Tehát úgy van kialakítva az oktatási rendszer, hogy egy átlagember legfeljebb nyugdíjas korára jöjjön rá valamire. Akkor meg már úgy is késő, miért? Mert a gyógyszertár előtti sorba fog beállni. És várja a holnapi túléléshez szükséges, hogy úgy mondjam, reménycsomagot. Tehát vannak vásárok Ausztriában, ahol sok ezer ökröt hajtanak föl, melyet Bajorországon keresztül a tiroli hercegségbe, Svábföldre visznek. Azon kívül, melyeket egész évben csak hetenként 200-300-asával adnak el Bécs városában, hogy az ember azt hinni, egész Magyarország kifogyott az ökrökből. Miért? Mert Bécsbe annyi van belőlük, és nem fogyott ki. Tehát jutott. Most a különféle ásványokra térek, amelyek e föld bőségesen termel, hogy ebből bárki megítélhesse, egyedül Magyarország rendelkezik bőségesen. Tehát Európába vagyunk, sőt, eurázsiai léptékben tájékozódunk. Egyedül Magyarország rendelkezik bőségesen. Az nem azt jelenti, hogy valami egyedi dologból máshol nincs több. De itt minden megvan. Na most mekkora különbség, hogy valahol megvan egyféleség, itt meg tulajdonképpen mindenből bővén van. Na de továbbiakban. Amennyi más vidékek, csak igen, hát pont ezt írja, nem is gondoltam volna. Tehát egyedül Magyarország rendelkezik bőségesen és gazdagon annyi ásvánnyal, amennyit más vidékek csak apránként és szűköcsként teremnek. Hogy a hitványabbjával kezdjem. Duskál ez a tartomány kémben, miniumban, lazurkő. Mezopotámiában, ókori Sumér kortól gyakorlatilag a pártus korig. Ez aztán a akkád, vagy babiloni asszír világot is magába öleli menet közbe. Melyik kőt tartották a legszentebbnek? Hát ez a lapis lazuli. Na most, hogy magyarázzák, ha Mezopotámiában nincs, honnan hozták a Himalájából? Na most egy biztos, nyugodtan hozhatják innen, de Magyarország tele volt ezzel, hogy érthető legyen. És azért ezt is már nagyon régen kikutatták, már legalább Torma Zsófia óta illik tudni, 19. század második felének ásató régésznője, a világ első régésznője. Mihez tartás véget? Milyen típusú leleteket talált, amiket aztán a 20. század derekán Kolozsvár környéki ásatások megint csak megerősítettek. Hát egyetlen egy párhuzama van Mezopotámia. Csak mi volt az érdekesség? A Kárpát-medencei ilyen típusú műveltségbeli leletek 1000 évvel megelőzik a legkorábbi Tigris-Eufrates térségében található, úgymond mezopotámiai leleteket. Akkor mi a kérdés? Mi a gond? Hát az, hogy az egyik bölcső, az egyik mezopotámia, mert mezopotámia az folyamköz. Ezt jelenti. Görög szó. Ezt jelenti. A Dunatisza köze az nem folyóköz. És minden esetre ezt a Kárpátok tényleg ölelő koszorúja védő karként fogja körül. Ugyanakkor pedig Mezopotámia tényleg átjáróház. Tehát ezeket soha nem szabad figyelmen kívül hagyni, hogy hol jöhet létre olyan gócpont, amit mi tényleg a művelődések művelődéseinek bölcsőiként tartunk számon, és hol születhetnek másodlagos központok. A legtöbb kulturális gócpont, amit fejekbe általában beemelnek, nem elsődleges, hanem másodlagos központokhoz tartoznak. Na de, olvasom tovább, mert így soha nem jutunk sem eddig. A Mohácsi csatamezőre, meg ha ilyen késlekedéssel fogunk leírni, akkor végképp nagy problémák lesznek. Tehát,
higanyban, vasban, ólomban, részben akkora tömeggel, hogy kereskedelmével sok vidéket ellát. Tiszta, közép, finom és gyenge, tehát mindhárom létező minőségű ezüstben, ugyanígy aranyban, amit a legtisztább alakban bőségesen ásnak az aranybányákban, továbbá, amit ügyesen vizekből mosnak ki és a fövenyből gyűjtenek. És ami a hegyekben, mint valami forgács gazdagon terem. Úgy, hogy ami a természet jóságát illeti, a földet, e földet, bízvást a többi elé helyezhetjük, és méltán nevezhető a királyságok királyságának. Tehát ez a Jagelló korban való megállapítás. És akkor ismerkedjünk meg nagyon röviden, gyorsan a főszereplővel, tehát második Lajossal. Hát ez megint csak Vicenzo, velencei diplomata, ugyanabban a szövegben, amiből idéztem, hogy Magyarország a világ legszebb és legjobb országa, úgy a király személyére is rátér. Lajos Magyarország felséges királya elmúlt július hó tévedtem, tehát nem május-június, hanem hát ez július vége, augusztus eleje. Miért? Mert elmúlt július hó. Tehát elmúlt július hó elsején töltötte a 20. évétbe. Nyulán kortársainál magasabb, szélesvállú, szép testű, de nem olyan szép arcú. Jóságos szemű, orra, ajka és a többi arcvonása meglehetősen erős. Jól fejlett, erőteljes, minden fáradtságra alkalmas. Hol van a táncos király? Hol van a közvéleményben élő, hát tutyi-mutyi, szerencsétlen, kutyáit simogató, semmivel nem törődő uralkodó, hát akinek Habsburg Mária a felesége, és hát tulajdonképpen szegény király azt a bizonyos viseletet odahazza, hát kénytelen a királyné mellett magára ölteni. Csak van egy probléma, ami hát minden tragédiának a része, hogy még Mátyás király arra a korra, és hát tulajdonképpen a világtörténelemre szabott egyéniség, személyiség volt. Tehát korát előtte, utána abból kimagaslóan kiragyogott. Második Lajos tulajdonképpen egy olyan korra való uralkodó, amikor úgy lehet élni. Tehát kisebb-nagyobb háborúk jöhetnek, de ilyen típusú. Tehát ahol a világ sorsa meg fog fordulni. Ez nyilván öreg korára alkalmas lett volna, de még túl fiatal. De egy biztos, a lehetőség benne van, bármennyire hihetetlen. Kérdés az, hogy ki mikor tud rossz tanácsadók bűvköréből kikerülni. 1525-ös Rákos, vagy 60-i országgyűlés, bocsánat, mert egy időben két helyen volt, gondolom mindenki tudja, az országgyűlés a nemesi testület minden hatalmat átadott második Lajos kezébe. Na most lényegében ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy mégsem a gyenge kezű uralkodót látták benne. Tehát végeredményben láttak benne egy lehetőséget. Csak hát azért nem szabad elfelejteni, és majd látjuk a példákat, Mátyás halála után túl sok olyan rossz dolog történt országon belül, amin rég túljuthattunk volna, de kívülről jön az utolsó nagy megmérettetés. És ez a kettő már egy kicsit sok. Tehát József Attila, hogy fogalmaz egyik gyönyörű versében, kívül-belül leselkedő halál elől. És szokjunk hozzá, hogy a belül leselkedő ugyanúgy halál, mint a kívül lesben álló. És egy időben megkockáztatom ilyen nyomásnak, mert ezt így szokták mondani, egy ország abban az időben nem tudott volna ellenállni. Inkább mire kellene építenünk? Mert ez a világ csodája. Nem tűnik fel, hogy a török nem tudta elfoglalni az országot? Nem tűnik fel, hogy 150 éven keresztül az ország középső részét szakították ki? Ennek is megvan az oka. Egyébként, hogy nem mentek tovább? És amikor Bethlen Gábor az erdélyi fejedelemségből nem középhatalmi tényezővé alakítja az erdélyi fejedelemséget, hanem erdélyi, az gyakorlatilag itt nagyhatalmi státuszban szerepel.
Na most a kérdés így hangzik. Egy Kárpát-medencényi Magyarországnak egy részéből is lehet gyakorlatilag nagyhatalmi tényezővé válni? Lehet, csak van egy probléma. Az egy Bethlen Gábor világának kell eljönni. És minthogyha annyit rugdostatnánk magunkkal magunkat, hogy nem ocsodunk fel. Tehát gondoljuk végig, aki végig a földön fekszik, és levegőt akar kapni, hát az nem azzal fog foglalkozni, hogy mennyi jó képesség van itt, mennyi kihasználandó lehetőség van, mennyi virtus van, hanem hát nyilván megpróbál túlélni a következő rúgásig. És azért hát itt vannak még cifrább dolgok is, de nézzük, hogy néz ki ez a második Lajos király. Jól fejlett, ja igen, még vissza kell ugranom. Jóságos szemű, orra, ajka és többi arconása meglehetősen erős, karakteres, ma így mondanánk. Tehát nem egy ilyen puha, ilyen kis összetéveszthető, hogy most melyik identitást vállalja éppen egy drámai pillanatban. Jól fejlett, erőteljes, minden fáradtságra alkalmas. Na most ez nagyon lényeges, mert itt hagytam, minden fáradtságra alkalmas. Hát ezt nem egy magyar barát diplomata fogalmazza meg. Hát gondolom, érzékeljük az ellenkezőjét is, nyugodtan le lehetne írni. Mi? Tivornyázik, nem törődik semmivel. Homlok egyenest ellenkező kép van. Csak a magyar királyság túl magasan van. Túl mélyre hatol a léte. És ő mégiscsak, hogy úgy mondjam, egy, hát megint jeleznem kell, hát Mátyás után nem könnyű arra a szintre feljutni. Nem is fog neki sikerülni. De egy biztos, azért túl lebecsülni, leértékelni sem szabad. Mert ha én összehasonlítom akár az unoka bátyjával, Zsigmonddal, Lengyelország királyával, összehasonlítom Habsburg Ferdinánddal, Habsburg ötödik Károllyal, akkor érthető a török történetírás 1600-as években Evlia Cselebi hogy ír második Lajosról. A század egyetlenje, világos? Az egyetlen, aki ember volt, királyként és királyként volt ember. Hogy érthető legyen? A század egyetlenje. Tehát nem az, hogy sokan futottak még abban a 16. században. És nem véletlenül írja Brodarics István, aki ott van a Mohácsi csatamezőn, századunk egyetlen derekas példája. Na most ez majdnem 200 év, hát vagy 100, bő 100 év időtávlatba vetítve, hazai forrás, és úgymond ellenfélnek számító török, tehát neki nincs érdekéből, hogy udvaroljon, ugyanazt mondja erről a tragikus sorsú uralkodóról, hogy gyakorlatilag egyetlen abban az időszakban. De mindig tudni kell, hogy mi a magyar királyok világában, mi egy Attilához szoktunk hozzá, egy Árpád vezérhez szoktunk hozzá, egy Szent Istvánhoz, egy Szent Lászlóhoz szoktunk hozzá, egy második Andráshoz, egy negyedik Bélához, visszamenve egy második Gézához. Hát csak ez nem az a kor. Vagy egy Mátyás királyhoz, vagy egy Nagy Lajoshoz szoktunk hozzá. De azért érzékelni kell mindig annak a kornak, hát a járó szintjét. Tehát jól fejlett, erőteljes, minden fáradtságra alkalmas, igen kiváló a fegyverviselésben, az ő sajátos lovagjátékukban, vadászaton is a legjobb, nem fél sem hidegtől, sem melegtől, szereti a nyilat, a kéziat, a puskát és hasonló dolgokat, melyeket használ is. Amikor szabad ideje van, gyönyörködik a zenében, és főként a zene játszásban. Tehát lehet érzékeny sokoldalú, ma úgy mondanánk. Tehát tehetségesnek számít. Jó felfogása van, és na most jön viszont a lényeg. És emberséges mindenkivel. Hát mikor mondtak egy Habsburg ötödik Károlyról, most nem mindig őt akarom idézni, de kortársról lesz majd szó. Mikor mondtak, sajnos ezt kell mondani, Habsburg uralkodókról általában ilyet. Jót vagy rosszat mondtak, de az, hogy emberséges mindenkivel. Tehát még az ellenségeivel szemben is. Ez az igazi emberséges hozzáállás. Sohasem bánkódik, mindig vidám.
pedig ekkor már tudta, hogy hova készül. Tehát ne felejtsük el, hogy 1526. július vége, augusztus eleje. Soha sem bánkódik. Mindenkivel, igen, ezt már olvastam, mindig vidám, bőkezű, minden tanulmányra alkalmas. Minden tanulmányra alkalmas. Egyfajta bölcsesség ígéretként tartották számon. Gyönyörködteti saját kezű faragás és más hasonló munkák. Beszéli a magyar, cseh, lengyel, latin, német nyelvet, és valamennyire olaszul is tud. Ő felsége szeret mindenkit. Megint visszajön. Hát ma erre mondanám, most az édesanyja élne, mit mondana neki? Hát fiam, nem erre a világra való vagy. Hát ismerjük ezt, de a szülés közben meghalt az édesanyja. Francia királyi házból származik, ezért ilyen nagy hatású a francia befolyás ebben az időben, mely rokonsági vonalon érzik úgy, hogy jelezni kell a jelenlétet. Tehát mindenkit szeret és nem tud haragudni, vagy megsérteni bárkit. Nem kíván semmit másoktól, nem tud senkitől semmit megtagadni, nagylelkű jámbor, minden nap misét hallgat, ünnepnapkor prédikáción, zenés misén van jelen. Hát most erre mit mondanánk? Keresztény világon belül. Kit tekintenénk a keresztény király mind a képének egy ilyen leírás alapján? Megint mi a probléma? Túl sok feszültség, túl sok erő van egyszerre jelen, ami ezer felé szakítaná az országot és a nemzetet. Tehát ez mit jelent? Hát ilyenkor nem biztos, hogy az a legjobb megoldás, hogy hát most miért gyűlölködjünk? Most miért haragudjunk? Egyébként nyilván ő is tudta, hogy mertől meddig terjed az ő, hogy úgy mondjam, világa, tehát ne törjünk még párcát felette. Hanem jön a következő idézet, Brodarics István. De figyeljünk oda, hogy mennyire egybehangzóak. Az egyik az egy ellenséges, a velencei követeket az országból kitiltották. Majd erre is teszek utalást. Ezért vezették be azt a fogalmat, már Nemeskürti István is meglebegtető, hogy tulajdonképpen Mohácsnak az igazi felelőse a magyar nemesség volt, ez a magyar nemesség pedig idegengyűlölő volt. Ismerjük a idegengyűlölő. Most Trianon előtt milyen magyarság kép alakult ki a világon? Hát a nemzetközi újságíró fortélyok révén. Az ember érzékeli, hogy Mohácsról nagy hívben próbálják a figyelmet elterelni. Mi? Hát ti vagytok a hibá, amúgy is született idegengyűlölő, és miért? Amit minden ország vezetősége, úgy mondanánk, nemzetbiztonsági szempontból háborús időben megtesz. Milyen lépést szoktak tenni ilyenkor? A nem kívánatos országok, nem kívánatos diplomatáit kiutasítják az országból. Miért? Nem azért, mert gyűlölködnek, hanem potenciális hírszerző tevékenység lehetősége áll fent. Jól elmondtam, de nem ez a lényeg. Magyarul kémszolgálatot teljesítenek. És éppen ezért hoznak egy nagyon szigorú törvényt Mohács előtti évben. Külföldi diplomata 2 hétnél tovább Budán nem tartózkodhat. Miért? Mert a török titkos szolgálat az gyakorlatilag egész keresztény Európát behálózta. És azért ne felejtsük el, már 1526 végére kiderült, hogy egyedül maradtunk. A török nagyhatalomnak nincs más célja. Nem érdekli Perzsia. Köszöni szépen, jól van. Ő neki másra van szüksége. És majd látni fogjuk, hogy igazából mi az, ami a törököt idehozta. Ez egy egészen különleges ügy. Na minden esetre tehát Brodarics István. Lajos kiváló ifjú volt, testalkata szerint is kiemelkedett társai közül. Na most ez, hogy mi ennek a lényege? Daliás termetű. Tehát nem tudom, hogy hallottunk-e ilyen kifejezést. Tehát aki ránéz, az nem egy sorok között kúszó mászót lát, hanem hát vállánál fogva kortársai fölé emelkedik. Most ki volt az az uralkodó, akit rendre így méltattak? Most a kettőt nem vetjük össze, csak hogy érzékeljük. Vállánál fogva mindenek fölé magasodott.
Na ott az egy eszmeiséget is jelentett Szent László esetében, hát itt pedig ez eszmeiséget talán annyira, de legalább megcélzás ügyén talán azt lehet képzelni, hogy mégiscsak, de egy testalkatot egyértelműen jelzett. Valamint páratlan jóság és ragyogó szellem jellemezték. Megint ez a páratlan jóság. Már arra gondolok, hogy szegény már annyira jó, hogy most már elnézést, nem kéne az angyali karban valami helyet találnia magának. Hát azért mégiscsak itt élünk lent a földön. Azért ez mégiscsak királynak tetszik lenni. Na minden esetre, ezt már annyiszor mondtam, hogy továbbállunk. Annyi erény díszítette, hogyha sorsa úgy hozta volna magával, hogy érettebb kort megéljen, ő lett volna messze a legjobb, legkiválóbb fejedelem. Igen szelídkedélyű volt, egyáltalán nem vad, minden jó és tisztességes dologra könnyen hajtható, sőt, önmagától hajlamos. Ezen kívül fegyverforgatásban, lovaglásban, vadászásban emlékezzünk vissza a Velencei Köztársaság követének leírásával. Katonadologban buzgón serénykedett, igazmondó volt, nem utolsó szempont, ha egy király igazmondó, álhatatos és abban, amit rábíztál, kitartó. Na most nekem ez a mondatrész tetszik a legjobban. Tehát ez megint jellemet jelöl, tehát abban, amit rábíztál, kitartó. Tehát bármit a jó ügy érdekében rá lehetett bízni. Mi? Mert reggel felébre nem azzal kell, hogy ne haragudjatok, ez nekem most nincs kedvem. Nem tudom, hogy hallottatok-e, azért kedv az létezik, nekem ehhez most nincs kedvem. Hát nekem viszont van kedvem egy nagyon nagyot ugrani, mert a tematikához hozzátartozik, és azért mindig tudni kell, és leginkább Mátyás király vonatkozásában fájt az ember szíve itt ezen a helyen nem is olyan régen, mert sokkal többet el lehetett volna mondani. Tehát annyi mindent, hogy az valami hihetetlen, de hát elnézést, ennyit sikerül időnként bele zsúfolni mondjuk egy másfél órába, de még azon belül is sokkal többet el lehetett mondani, mert nagyon lényeges dolgok. Szent koronával való kapcsolata, koronázása, halálának körülményei, az, hogy szenté akarták őt avatni, tehát határozat születik temetése utáni országgyűlésen rá egy hétre, a főpapi társadalom, a világi kar határozatot hozott szent, már majdnem szentet mondta, tehát Mátyás király szenti avatásának ügyében. És aztán így bújnak oda egymáshoz szomorúan, hogy az isteni Mátyás szent testét a sírból ki kéne venni, és az ország határain körül kéne hordozni, mert az ellenséget elűzni máshogy nem lehet. És hát 36 évre rá kiderül, hogy bizony, hát mi védi az ország határait egy ilyen korban. De 1527, és nem kisebb személyiségtől idézek, ez történt Mohács után Nemeskürti István. Tehát, hogy érzékeljük, hogy lehet tőle idézni, és ő hangsúlyozom, nagyon lényeges dolgokat vett észre. Többek között az, hogy Mohácson még nem minden veszett el. Miért? Mert Budavára. Tehát az igazi tragédia az 1541 Buda eleste. Addig ott volt a lehetőség. És leír mindent egyébként, ami lényeges, olyan forrásokat idéz, hogy az ember elképed. De mivel nagyon jól ír, mire helyezi a hangsúlyt? Ami nem jogtalan megállapítás, mert azért mindig belül kell keresni. Kizárólag a magyar nemesség az oka mindennek. Tehát, hogy érthető legyen. Egy olyan fajta visszavágás, ami mégiscsak egy kicsit méltatlan. Egy ekkora tudás felvonultatása után, amikor leír mindent. Igen, ám, de ezek nagyon veszélyes vizek. Miért? Mert Európa múltja, jelene, jövője. Mondjuk fél ezer év távlatában. 1527. Alig szélet szét áprilisban a diétára összesereglett nemesség. Ez nálunk van, Szapolyai János Magyarország királya. Addig soha nem látott erejű, korszerűen felfegyverzett német-spanyol császári hadsereg indult meg, Itália szíve,
Róma és a pápai állam meghódítására. Hoppá! Éljen a kereszténység, keresztény köztársaság, keresztény Európáért harcolunk. A keresztény Európa, ismerjük ezeket a... Hát, hogy érthető legyen, más az, hogy a vallásáról valamit mond, és egészen más, hogy viselkedik. És gondolom azért valamit tudunk. Rómát kirabolják és kifosztják. 1527. Miért nincs tele vele a világsajtó? Hát mert Habsburg 5. Károly seregeiről van szó. Spanyol-német zsoldosok. És azért nem árt valamit tudni, hogy ekkor 7. Kelemen a római pápa, hát Giovanni Medicinek, 10. Leónak az unoka öccse. És gondolom tudjuk 1513-ban nem Bakócz Tamást, II. Lajos jó szellemét választották, és hát Mátyás királynak még bizalmi embere volt Bakócz Tamás. Nem őt választották római pápává, hanem egy olyan embert, aki fel sem volt szentelve. A 10. Leó. Hát ez filmeket nem szoktunk nézni. Hát minden harmadik film erről a korból arról fog szólni, hogy hogyan vesznek meg hivatalokat és állásokat. Hát majd ebből jön a búcsú céduláknak a hatalmas mindent előzőnről rendszere. A német hadigépezet feladata az volt, hogy 5. Habsburg Károly szervezete Habsburg világhatalom csúcsa felé szervezte a Habsburg világhatalom csúcsa felé az utolsó lépést is megtegye. Hallgassuk meg von Rankét, aki nemzeti büszkeségtől dagadó kebellel, meséli el Róma kifosztását. Tehát a német történetírás. Nemeskürtit idézzük végig, tehát szó nem élheti a ház elejét. De figyeljünk a szempontokhoz. Hát azért ez mégiscsak egy szakrális központ, mégiscsak főpapi központ, mégiscsak keresztények vagytok. Hát ha ezt idegen vallású emberek tették volna meg, nem tudom, hogy érzékeljük-e. Hát az is ezerszer méltatlan lett volna. Május 6-ának hajnalán, hétfői napon a császáriak támadásba lendültek a Vatikánt körülvevő falak ellen. Semmi. Miért? Hogyan? Hát támadásba lendültek. Csapataink támadásba lendültek. Karókat szedtek össze a kertekből, ezeket vennyigével szoros létrává kötözték, jobb felől a Szentlélek kapu irányában rohamoztak a németek, bal felől közvetlenül Szent Péter templom mellett pedig a spanyolok. Sűrű köd akadályozta a nem túl távoli angyal vár tüzéreit, hogy lövegeikkel az ostromlókra tüzeljenek. És akkor elmondja, kihágott elsőként a falakra, és most a lényeg. Oly csekély ellenállásba ütköztek, mint az ostromlók, hogy szinte észre se vették, amint behatoltak. Hát, mint egy nász éjszaka. Oly, észre se vették. Hát, evangéliumi buzgalmukban úgy érezték, maga az Úristen járt előttük a ködben. Most az ember megdöbben. Nem tudom, hogy tényleg most nem akarok drámai hangot megütni, de mi az, hogy keresztény Európa? Mi az, hogy Európai Unió? Mi az, hogy európai kultúra? Megy a szöveg éjjel-nappal, és a tettek pedig általában, hát nem, hogy mondjam, nem afrikaiak jöttek gyarmatosi, most vissza, ahogy mondani szokták, veszélyes a helyzet. De emlékezzünk arra a kiváló biztonságpolitikai szakértőre, aki úgy szokott nyilatkozni, hogy egy. Aztán kettő. Minden esetre még a őskorban, tehát egy 3-4 évvel ezelőtt nagyon egyszerűen hogy nyilatkozott? Mi az oka ennek a mai válságnak? Nem kellett volna gyarmatosítani, világos? Hát az álljon meg már a menet. Hát nem zulu harcosok jöttek szegény fehér embereket rabszolgaláncra, hogy úgy mondjam, fűzni, és utána még átvinni az óceán túlsó partjára rabszolgának eladva. Hát azért erre szokták mondani, a te tetteid követnek téged. Tehát erkölcsileg olyan módon lett a világ tönkre téve, hogy mi itt a felszínen éppen a pillanatnyi állások mentén törünk pálcát.
És már ez is nagy dolog, hogyha éppen hitelesen tudunk megnyilatkozni. De nem árt tudni, a bajok gyökere nagyon mélyen van. És nyoma nincs annak, hogy a bajokat a mélyben orvosolni akarják. Hát a felszínen sem akarják. Hát azért az utóbbi idők háborúira érdemes végig gondolni. Hát ha felszínen nem akarják, akkor egyáltalán mélység szóba se jön. Na de, lapozzok egyet, és akkor a legszebb dolgok még csak most következnek. Alapos munkát végeztek. Mondom, hát Nemes Kürti nagyon kedvesen, kedélyesen, lényegesen tud írni. 10 millió márka értékű kincset raboltak össze, kifosztották a templomokat, pápasírokat, tehát egy évvel Mohács után vagyunk. Pont. Tehát milyen Európa készül itt? Mi az, hogy kereszténység? Mi az, hogy vallás? Erkölcs, becsület, tisztesség? Hatalmi harcok. És egymással bármikor felekezeti különbség miatt a legvéresebb módon hajlandók leszámolni, ha éppen úgy jön ki a lépés. Második Gyula pápa tetemének ujjáról leráncigálták az aranygyűrűt. Szent Péter sírját feldúlták, bíborosok, püspökök ruháit öltötték magukra, úgy vonultak végig az utcákon, fáklyafénynél részek diadalmenetben. Egy zsoldos a pápai tiaráját rakta fejére, hajnalban a német és spanyol zsoldosok összeverekedtek a zsákmányon, és egymást kezdték el írtani. Az angyalvár még egy hónapig tartotta magát, aztán feladták. 7. Kelemen pápát és vele Itáliát tönkreverték. Alaposabban elintézték, mint a magyar államot a törökök. Hát egyébként ez nem egészen így van. Hát Nemes Kürtinek ez egy sommás véleménye. Tovább nem is olvasom, mert kísértésbe fogok esni. Tehát jöjjön a következő tétel. Hangsúlyozom, nem vált beszéd, csak hogy egy kicsit úgy érzékeljük a helyzetet. Meg lehetett volna nyerni ezt a csatát. Mindent meg lehet nyerni, mindent el lehet veszíteni. Hát most idétlen lesz a példa, ha valaki mondjuk küzdő sportokat néz. Erre nagyon jó egyébként a sport, mert nagyon sok mindent a világ működéséből megmutat. Az egyik csapatnak nem jön össze semmi. A másik egyszer találja el a kaput, és bemegy. Tehát, hogy érthető legyen, az életben még ma is vannak olyan tényezők, amiket azért kezdünk az életből kizárni. Tehát a mohácsi tragédiának tényleg az ember úgy végigolvassa, pontosan ez a vélemény alakul ki, hogy hiába minden, érdekes módon, minden zászló úgy áll, majd látni fogjuk a végén, hogy győztünk. És mégis tragikus vereség. A kérdés győzelemből, körülbelül néhány perc alatt, tehát ez Perjés Géza úgy fogalmazza meg, a csata elvesztése egy véletlen 10-15 perces időveszteségen múlott. Most kérdés, mi történik 10-15 perc alatt? Hát Bátori András visszalovagol, a nádornak az öccse, és mit mond a királynak? Győztünk, az utolsó végső rohamot el kell indítani. Akkor hogy nem győztünk? Tehát menet közben mi történik? Hogy hal meg ez a király? Hát ez végig gondolom, mindenki feltette már a kérdést. Hát Grand Pierre Attila édesapjának, Grand Pierre K. Endrének van egy nagyon jó könyve, még nagyon régen jelent meg, nem is tudom, hogy Lajos király 3 halála, azt hiszem. De lehet, hogy 33 halála, teljesen mindegy. Hát az ember csak egyféleképpen tud meghalni. Na most, ha ilyen esetekben, és mindig ez a lényeg, ha lehet érezni egy bizonytalanságot, Hunyadi Jánosnak ki az édesapja, akkor garantáltan nem az lesz, akit naponta ajánlanak nekünk. Hát ő maga rohant volna ki a világból. Elsőben. Hogyha meghazudtolják a származását. De tudomásul kellett venni tényeket. Ő nem törvényes házasságból született utódja Zsigmond magyar királynak. És ez lesz majd Korvin Jánosnak a tragikus sorsa 1490-ben.
mert elég erősnek érezte magát a nemzet ahhoz, és eléggé elpilletnek és kifáradtnak, hogy ne akarjon annyi háborúba belemenni, hogyha Korvin Jánost megválasztják Magyarország királyává. Miért? Mert amúgy is a török mindig támad, de innentől kezdve egyszerre fog támadni a török, a Habsburg és a lengyel. És a Jagelló házból végeredményben, miért, mert a két ország ereje, Lengyelország és Magyarország, ez egy hatalmas nagy erő. Ezt gondolom nem kell különösebben magyarázni. Tehát a két országnak az ereje, az éppen elegendő ahhoz, hogy a bajokon úrrá tudjunk lenni. Nem azt mondom, hogy naív volt az elképzelés, de egy biztos, majd látni fogjuk, hogy pont Lengyelország esetében. És hogyha a királynak az unoka bátyja, Zsigmond, ilyen döntésre jut, akkor elnézést, mi ne a mieinket kezdjük el rugdosni, hanem döbbenjünk meg azon, hogy kitől mit várhatunk bizonyos esetekben. Mert azon mindenki adomázni szokott, hogy valahol az országház körül a Duna parton 1956. novemberében a szuezi csatornát kereste az ide bejövő ellenséges haderő. És ilyenkor úgy derülünk, háj, de érdekes. Csak hányszor van ilyen a magyar történelemben, hogy érthető legyen. Hát Zrínyi Miklós, költő és hadvezér nagyon szépen figyelmeztet arra, Török Áfjom, ez is diákkönyvtárban olvasható sorozatban. Ha a magyar meg akar maradni, kire számíthat? Számíthat-e a francia segítségre? Ő, aki a francia királynak szinte kebel barátja volt, következőt írja. Francia mást soha önzetlenül eddig még nem segített. Végigveszi középiskolai tananyag elméletileg. Végigveszi az összes európai országot. A Muszka hadakozása, ez az orosz, Moszkva, elkezd nevetni. Ugyan már ne vicceljünk. És utána végigveszi az európai országokat, mit mond? Megmaradni csak akkor tudtunk, ha magunkra támaszkodtunk. Mert az idegen beavatkozás az mindig rosszul sült el. Na most az más kérdés, hogy mindig vágyik az ember egy keresztény közösségen Európán belül egy kis európaiságra, ismerjük. Európai falu. Hol? Magyarországon. Milyen jó, hogy kiírják. Nem tudom, hogy láttunk-e a Kárpát. Milyen jó, hogy kiírják. Azt nem, hogy Ázsiában vagyok. Sőt, amikor egy zulu harcos feltűnt az utca sarkon, még inkább úgy. Tehát elirányított, hogy európai falu. Nincs tévedés, még jó a memória. Tehát, Ágoston Gábor, Nagy Szulejmán és a Mohácsi csata, Rubikon, 2013. 1526. januárjában az oszmán területekről átszökött katonáktól Magyarországon már tudták, hogy a szultán ismét hazánk ellen készül. Ismét. Tehát megint egy apróság, ha valakik magukra maradnak, és hát emlékezzünk, 700 katona elvesztését hogy síratta meg a II. Lajos király. 700, nem lehet pótolni. Hát nem lehet 150 éven keresztül, miért? Mert morzsolódunk közben, morzsolódunk. Mindig viszik a legények elejét, elsejét. Tehát időnként töltekezni is kell. Tehát Magyarországon már tudták, hogy a szultán ismét hazánk ellen készül. Erre buzdította Szulejmánt első Ferenc, francia király is. Tehát azért olvasok idézeteket, hogy érzékeljük, ezeken már rég túl kéne esni. De mindig, hát Jagellókor, magyar nemesség, elnézés, nem erről van szó. Teljesen másról. És azért ezt már tényleg érzékelni kellene. Tehát erre buzdította Szulejmánt első Ferenc francia király, gondolom tudjuk, hogy mi volt a francia királyok címe, a legkeresztényibb király. Tehát a keresztény hierarchián belül, vagy név diplomácián belül a legkeresztényibb uralkodó címét, azt mindig a francia király követelte ki magának.
Aki az előző évben Páviánál súlyos vereséget szenvedett 5. Habsburg Károly német-római császártól, és abban reménykedett, hogy Magyarország elleni török támadás leköthetik Károly öccsének, Ferdinánd osztrák hercegnek a figyelmét. És az ember beleremeg, úristen, hát mit szövegeltek ti emberi jogokról, vagy demokráciáról, vagy bármiről évszázadokon keresztül. Érdek, érdek hátán. Kié a hatalom? Kié az utolsó szó? Szulejmán azonban nem a francia kérés miatt döntött magyarországi háborúja mellett. Hát ezt alá kell írnom, majd látjuk, hogy miért döntött így. Aztán Kosári Domokos, nem tudom, hogy ismerősel. Magyarország külpolitikai helyzete Mohács előtt. De azt a francia akció minden esetre megnyugtatóan jelezte, hogy az egymással marakodó európai hatalmaktól semmi beavatkozás nem várható, hangsúlyozom, 1956. Emlékezzünk vissza, és nem beavatkozni kell, cserben hagyni nem szabad. Mert aztán én hiába fogadok be onnan szaladt embereket, a lényeg nem változtat. Cserben lett hagyva Magyarország. Ezt egyébként megint minden francia történész, aki mélyebb rás, elmondja. Albert Camus éppen úgy látta, mint Jean-Paul Sartre, egytől egyik kommunisták voltak. Krisztus vére folyt Budapest utcáin. Világos? Miért nem ezeket idézzük 1956. október 23-án? A francia világhírű írók mondják, egzisztál. Ja, népe Krisztus a Magyarország. Hát egy ateista, materialista, egzisztencialista, filozófus eljut oda, és nem tudom, hogy felfogjuk-e, hogy Jézus Krisztus vére folyt Budapest utcáin. Hát gyerekek halnak meg már elnézést. És ez nem a középkorban történt. Na de, tehát tovább, semmi beavatkozás, nem is kell beavatkozni egyébként, ez rossz megfogalmazás, valami segítés. Vagyis Magyarországot nemzetközileg szabad prédának lehet tekinteni. Erről van szó. Sőt, 1526. május 22-én a nagy török támadás előestéjén 7. Kelemen pápa sem a török, hanem megint 5. Károly császár ellen fogott össze a francia királlyal, Milánóval, Velencével az említett Szent Ligában. Na, most kicsit komor vizekre hajózunk, de ismétlés a tudás, vagy az éleslátásnak a édesanyja. Következő Perjés Géza. Mohács előestéjén tehát Magyarország magára hagyva állt. Ezernyi politikai, gazdasági bajjal küzdve, nem tudom, hogy észrevettünk-e valamit. Minden történész így látja. Ez nem vita téma. Miért nem megy át a köztudatba? Pedig én őértük nem lelkesedek, de hogy érthető legyen, nincs az a gyomor, ami ennyi forrás birtokában más tudna leírni. Ebben nemes kürti volt nagy. Miért? Mert valahogy, hogy mondjam, csak létezik ez a hozzáállás. Ady Endre is tulajdonképpen ilyen magatartás, mint rúgni a magyaron. Azt aztán ő írja le, hogy aki a magyarba rúgott, az érdekes módon. Az, hogy ő publicisztikai írásaiba végig rúgdossa több évtizeden keresztül a magyar, hát az nem számít, ő Ady Endre. Egyébként óriás volt, megint nem erről van szó. És látnok volt, és az utolsó magyarnak tartotta magát. Csak nem árt valamit észrevenni. Valaki a felülről adott érzékenységével a nemzet sorsának legrosszabb forgatókönyvét tudja elolvasni. És tulajdonképpen Ady ezt a legrosszabb forgatókönyvet olvasgatta mindig. Kortárs csontvári koszkativadar, ugyanúgy százas évfordulója van mind a kettőnek. Nem ezzel a jövőképpel rendelkezett. Hát miért nem ilyen helyzetben? Miért nem őt idézzük? Hát mert ő leírja azt, hogy titkos társaságok alakultak. A történelem meghamisítására, a fajta béli erények elhomályosítására, a kábítószer forgalmazására. 1910-es években Csontváry Koszkativadar az élelmiszer meghamisítására. Tehát amikor gyerek fejjel olvastam, nem is tudtam, hogy miről van szó.
Meg egyszer nyári munkán dolgoztam pékségben, olyan nagy eredmény, hogy egy hónapig a csapattársaimmal nem ettünk kenyeret. Ma vissza kívánom annak a kenyérnek az ízét, amit utána, hát aztán a sors visszahozza a dolgokat. Élelmiszer meghamisítására. Hát vegyipari termékeket eszünk. Hát minden temetői szakmunkás elmondja, hogy egy kihantolt, pár év elteltével kihantolt holttest hogy néz ki? A tartósító, bevitt, mértéktelen mennyiségű adalékanyagok érdekes módon. Ez nem a szentség világát jelenti. Tényleg egy ördögi kör kezd itt kibontakozni időnként körülöttünk. Hát remélem nem itt, meg nem úgy, hanem most így általában globális értelemben. Ezernyi politikai, gazdasági bajjal küzdve katonailag felkészületlenül, hát ez mondjuk nem így van katonailag, de mi a lényeg? Az, hogy magára maradt. Török pedig diplomáciailag és katonailag tiszta helyzetet teremtett, minden számba jövető ellenfelével békét kötött. Perzsiával, Velencével, Lengyelországgal, Havasalfölddel, Francia sorolja. Hát ezeknek az országoknak Perzsiát leszámítva milyen vallásuk van? És a lengyel király, hát a nagybátyja második Lajosnak. Jó mondjuk küzdött annak érdekében, hogy unokaöccsét, Magyarországot is a békeszerződésbe foglalják bele. Szulejmán erre nem volt hajlandó. És mi van a köztudatban? A szulejmáni béke. Szulejmán csak jót akart. Szulejmán a hős. Szulejmán a békecsináló. Szulejmán a rendrakó. Szulejmán csak baráti látogatásra érkezett 300 ezres katonaságával, a legelittebb haderővel. Ezt megint csak Magyarországon lehet így bevinni. Hát minden második barátom ezt szokta trillázni, trallázni. Most gondoljuk végig. Úgynevezett népi, nemzeti oldalon ez a legdivatosabb dolog. Szulejmán tulajdonképpen jót akart. Mert miért nem engedtük őt át? Hát ő csak át akart menni, ismerjük. Hát ő csak semmi más nem akart. Nem tűnik fel, hogy ekkora haderővel Rómát 50-szer el tudta volna foglalni, de Rómát Habsburg 5. Károly égeti fel. Mohács után. Nem, ez nem. Kétfejű fenevad. Vörös Sándor. Színházakban olykor megy. Újabban megint pár évvel ezelőtt. Miről szól? Pedig Vörös Sándort aztán semmilyen elfogultsággal, semmilyen szinten nem lehetett megvádolni. Hát van a darabban egy jelenet, amikor a két uralkodónak, a Habsburgnak és a töröknek eljön a fizetésosztási nap. És ugyanonnan kapják a fizetést. Kétfejű fenevad. Hát mind a kettő globális nagyhatalom. Mind a kettőnek a célja nemzetközivé lesz holnapra az egész világ. Hát töröknek mi volt ebben a óriási gyakorlata? Eleve gyerekkel, emberekkel kellett adózni. A janicsárok testületébe egy született török nem volt. Budai pasák idejében, Grúziától kezdve mindenhonnan jönnek, és fel nemzetközivé válik. Ezt hogy nevezik? Hát régen máshogy hívták, ma globalizmusnak nevezik. Tehát nincs szükség népekre, nincs szükség egyéni karakterre, személyiségre, tömegekre. Ide-oda érdekek mentén mozgósítható tömegek. Aztán, hogy saját magukat ítélik tömeg sorsára, valahol ez úgy nem szokott kiderülni. Aztán megint Perjes Géza idézi a lengyel királynak Zsigmondnak római pápához írt levelét. Emlékezhet rá őszentsége, hogy nekem és felséges Lajos királynak szentséged elődei is ígérték, hogy a keresztény fejedelmek békéjét létrehozva, magyarul, keresztény fejedelmek békéjét létrehozva, hogy ne keresztény ördököljön keresztényt, hanem a valódi veszélyekre figyeljenek oda. Tehát a keresztény fejedelmek békéjét létrehozva előkészítik a nagy hadjáratot. Ebben bízva én és felséges unokaöcsém egyaránt hatalmas károkat szenvedtünk. Mohács előtti években járunk.
Aztán még mit lehet? Megint Perjes Gézá, végigolvasom akkor. De igen értékes, hát inkább innen, túl hosszú lesz. Semmilyen komoly segítségre nem számíthattak a nyugattól. Az európai politikai konstelláció szempontjából a nagy török ellenes háború ugye rosszabbul állt, mint bármikor. Miért? Mert tervek mindig vannak. Tervek mindig vannak, mindig hol van a probléma. Hát nem tudom, hogy ki ismeri Balczó András olimpiai bajnokunkat. Amikor a 90-es évek végén azt mondta nekem, hogy ő nem mindenkivel fog kezet. Most az elég szikárkarakán hozzáállás a dolgokhoz, mert ő már nagyon unja azt, hogy emberek nem azt teszik, amit mondanak és hirdetnek. Tehát amit mondanak, azt kell tenni. És ha én elmondanám, hogy ő milyen kezekbe nem nyúl bele akkor, hát az egész nemzeti oldalunk egy kicsit olyan furcsán érezné magát. Tehát vegyünk észre dolgokat. Nincs erkölcsi megtisztulás 30 éve Magyarországon. Erkölcsi problémák nem merülnek föl. Hogy mit jelentett az a mondat az első miniszterelnök szájából? Tetszettek volna forradalmat csinálni. Ez nem azt jelenti, hogy itt bajnak kell lenni, hanem arról van szó, hogy minden országban, a környezetünkben az első lépés tulajdonképpen egy besúgó hálózat átvilágítására vonatkozott. Világos? Nem tudom, hogy hol élünk-e. Szűz Mária országa. Soroljam a példákat? Hát lassan a jóisten nem ismer ránk, ha így folytatjuk. Tehát óriási erkölcsi problémák vannak. Nincs társadalmi igény arra, hogy az ember tisztán lásson. Nincs. Na most ilyenkor viszont ketyeg ám az óra. Nagyon tud ketyegni. Mert nem a büntetésről van szó, meg a behajtásról, hanem erre tisztán látni. Kire miben lehet számítani? Tehát semmilyen komoly segítségre nem számítottak nyugattól. Európa politikai konstelláció szempontjából a nagy török ellenes háború ugye rosszabbul állt, mint bármikor. 1518-ban volt utoljára egy ilyen nagy összefogás. 5. Károly békét kötött a szultánnal. Tehát Habsburg 5. Károly, még Mohács előtti években vagyunk. Magyar királynak rendre mit üzennek? Eszébe ne jusson a törökkel békét kötni. Kik üzenik, akik békét kötöttek vele. És az ember tényleg megdöbben. Na, aztán megyünk szépen. Megkezdett úton előre. Velence jó viszonyt tovább ápolta a portával. Végül, de nem utolsó sorban, küszöbön állt a császár és a francia király összecsapása. Már nem is olvasok onnan, hanem olvasok innen. És akkor remélem, hogy sikerrel járunk. Tehát Mohács, Perjes Géza, 70-es évek. A másik esemény, ami szorosan hozzátartozik Mohács előzményeihez, tulajdonképpen belpolitikai és gazdasági volt. Tehát láttuk, milyen körülöttünk Európa, mi a helyzet belül. De jóval túlnőve ezen végül is európai üggyé vált. A szóban forgó esemény előzményei még 1495-re nyúlnak vissza, ekkor kötött ugyanis szerződést Turzó János a fuggerekkel. Tehát nem Mátyás idejében vagyunk, Ulászló uralkodásának 5. éve. Most én ezt nem is olvasom tovább, mert rossz irányba szaladna el a hangulat, de leírja szellemesen, hogy a fukarszavunk az a fugger. Ez etimológiai tény. Egyébként gondolom tudjuk. Na de. Aranybányák, ezüstbányák, de a politikai nyomást is igénybe vette Jakob Fugger. Miért? Mert ezen az ominózus országgyűlésen gyakorlatilag, és Habsburg Mária királynő is az élén állt, a fuggereket is kiutasították Magyarországról. Úgy szólván nem volt európai udvar, amelytől ne kért volna erkölcsi támogatást.
erkölcsi támogatás. Nem tudom, hogy fölfigyeltünk-e. Hát eleve gondok vannak, mert más a létbeli pozíció. A német fejedelmektől a pápáig mindenki porondra lépett. Ötödik Károly pedig azzal fenyegetőzött, hogy egész birodalmát mozgósítja a magyarok ellen. A pápa így intette Lajost. Erősen szorgalmazd és követeljed, hogy a fuggerekkel igazságot szolgáltassanak. Mohács előestéjén tehát, és akkor onnan jön az idézet, ezek csak kitérőknek látszanak, de gondolom mindenki tudja, hogy egy gazdag országban egy dolog hiányzott. Azon nyomban a végvári katonaságnak a kifizetése. Na most a kérdés így merül fel. Arannyal, hát 1492 óta kicsit változott a helyzet, de Európát arannyal Magyar Királyság látta. A verencei aranyforintot nem a lagunákból termelt aranyból, hanem magyarországi aranyból állították elő. Ezeket mindenki tudja. Egyébként Nemes Kürti ezt is leírja. Kedves nézőnk, tévéműsorokban is. Ha tudná azt, hogy az arany nagyhatalom a középkorban melyik ország volt? És mi a döbbenetes? Sok mindent nem tudunk, ez a legkevésbé érdekes, de azért elég érdekes ahhoz, hogy legalább ennyit belássunk. A körmöci arany, gondolom tudjuk, ez a legtisztább minőségű kategóriába tartozott. Na már én is unom, de ezt még nem hagyom ki. Tardi Lajos tanulmányából. Ő is idéz. 1526 májusában, amikor már világos volt, hogy a török támadás fenyegeti Magyarországot, és a pápai követ mindenkit arra buzdított, hogy kitartóan álljon ellen a töröknek, új szövetséget hoztak létre, a Kognaki Ligát, Szent Szövetség, ez az, amiről már szó volt. Ebben a szultánnal szövetséges francia király mellett részt vett a pápa, a velenceiek, később milánói herceg, az angol, király pedig támogatásáról biztosította őket. Ezek a nyugati államok objektíva a török szultán támogatták. Nem is olvasom tovább, mert idáig akartam olvasni, de tényleg tovább kell lépnünk. És nézzünk egy, hát ilyen emeltebb szempontot. Hogyha jön a végzet, akkor jönnie kell, viszont akkor milyen lehetőségeink maradnak a jövő vonatkozásában. Volt egy olyan jövendőlés, amit több irányból egyébként meg lehet erősíteni, ami a úgynevezett magyar humanista kor idejéből, irodalmi munkákból fennmaradt, hogy tudnélik vannak jövendőlések. És például Taurnius is írja, pont a Dózsaféle parasztháború vonatkozásában egy nagy kesergés, hogy ó, büntelen Pannonia, hát mi a vétke, hogy ilyen erők szaggatják az országnak a testét. Hát igazuk lenne azoknak az ősöknek, tehát ősök, akik azt jövendölték, hogy a baj rövid, tehát a baj egy pillanat alatt hihetetlen gyorsasággal fog ránk szakadni. És hangsúlyozom, 1514 után vagyunk, még Mohács előtt vagyunk, amikor megfogalmazza. És azért gondolom, érzékeljük, mi a lényeg. A lényeg az, hogy úgy tűnik, hogy van előrelátás. A nemzet tudta azt, hogy mi vár rá, bár ilyet nyilván az ember így nem szívesen jelent ki, de idézzük azt a forrást, ami Vitéz János esztergomi érseknek, Mátyás kortársa, sőt nevelője volt az esztergomi érseki palotában, néhány termet érdekes módon festett meg az esztergomi érsek. A palotának belső falán szép és drága Szeltai Gáspár krónikája. De Ibrahim Pecsevitől kezdve török forrás, nyugat-európai diplomácia, tehát világhírű volt az esztergomi érseki, tehát magyar érseki központban megfestett, Mátyás király Vitéz János ideje alatt megfestett jövőkép. És képzeljük el, amikor már minden bekövetkezett. És állnak előtte, és nézik, és megdöbbennek. Hát tulajdonképpen ez történt meg az országgal. Palotának belső falán szép drága boltozatokat hajtatott valakikben, rendel drága festékkel megíratta vala, megírat és fest. Ugyanaz Szibilláknak képei. Tudjuk, hogy kik a Szibillák.
ókori jövendő mondók mindenféle országból, akik Jézus Krisztus születését, pályafutását, halálát előre megjövendőlik. Ezek szerint máshonnan is jövendőlik Jézus születését. Hát úgy tűnik, hogy igen. És ez Esztergom, katolikus, keresztény ország egyházi vezetőjének, hát főpapjának a székhelye. Szibiláknak képeit azon palotában az egyik hosszú falon rendel szépen megíratta vala, szép drága festékkel mindaz magyaroknak őseket, a szkítiai hercegeket. Milyen őseik vannak a magyaroknak? Szegény Vitéz János nagyon alul tájékozott volt. Hát nem tudta, hogy finnugor ősöket kellene mondjuk itt írni, de majd eljön az idő, nem probléma. Tehát ami késik, nem múlik. De apró hiba, hát ezt visszamenőleg azért korrigálni kell. Tehát szkítiai hercegeket, azok után a királyokat. Nem íratta vala pedig a királyoknak képeit, csak Mátyás király koráig, mikor a nő élt. Na ez az igazi jövendőlés. Hát eddig a pillanatig én is tudok jövendőlni. Nem arról, hogy mi lesz, hanem hogy mi történt. És aztán egy kicsit kalandor módon mondhatok valamit. A jövendőlésnek van egy titka. Ezért a jövendőmondó hivatás mindig, és ez nem keresztény világnak a sajátossága, már ókorban szigorú törvényeket hoznak a jövendőmondókra. Miért? Mert manipulálni és tévesen befolyásolni, rosszra hangolni közösséget, hát gyakorlatilag tévedésekkel nagyon könnyű. Tehát nem a jövendői hivatal ellen vannak az intézkedések, hanem elnézést, ha nem következik be, hát Kínában, ha egy csillagász, egy nagyon ismert művelődéstörténeti példa, egy elhalasztott egy napfogyatkozást, nem jelezte. Kérdés így hangzik, volt-e alkalma a hibáját javítani, hogy a következő napfogyatkozást előre jelezte? Császárnak. Nem volt, mert abban a pillanatban lefejezték. Tehát jövendőmondó egyszer tévedhet életébe. És nincs olyan, hogy hallgattassék meg azért, mert azért van benne, amit mondott, ismerjük a mai világba. Semmi nem jön be, de azért van benne valami. Ez a jövőnek a manipulálása. Legnagyobb jó szándék mellett. Tehát múltat nem ismeri, és egy olyan jövőt képzel, ami nincs. Ezt hazugságnak nevezik, ezt létrontásnak filozófiai, eszmei kifejezéssel élve. Nos, mi a jövendőmondás? Az, hogy bekövetkezik. Lépésről lépésre, amit előre jelez, bekövetkezik. Vitéz János, Esztergom érsek, régebben váradi püspök, Hunyadi János barátja, Mátyás nevelője előre látott. És így szól a fáma, azok után a királyokat, igen, tehát nem csak Mátyás királyig, mikor on élt, hanem Mátyás király után is egy néhány ablakot iratott meg, melyet valami prognosztikumból, avagy csillagoknak járásából vett jövendőmondásból, és úgy akarta jelenteni az ő utána valóknak, hogy azok képei által jelenteni, mi volna a jövendő az országban. És nyilván Mátyást is. Miért? Mert Mátyás 1490-ben hal meg, ő pedig 1471-ben vagy 2-ben. Tehát Vitéz János. 72-ben. Tehát ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy Mátyás halála is meg van festve. Ezért megy el Bécsbe. Ez nem a predesztinációnak a tana, hanem bizonyos dolgoknak meg kell történniük, de jaj azoknak, akik által megtörténik. És Jézus Krisztus, mikor viszi a keresztet, minden sarkon azt a keresztet a válláról, most nyilván képletesen hangzik el, ledobhatta volna gyerekek. Értetek, vagy bárkiért? Hát inkább nem. Tehát mit jelent magyar nyelven a vallás és a vállalás szó? Közös hangzó világa. Tehát ha valamit erkölcsi szinten vállal valaki, azt az ügyet hogy szolgálja? Akár az életét is feláldozza érte. Most távoli a példa, gyerekkorunkban még szerelmesek, hogy vallottak egymásnak szerelmet? Meg is halnék, érted? Nem tudom, hogy ma ez divat-e, vagy valami.
nem nagyon hallottam. És ez teljesen általános volt. Hát akit valaki szeret, mi az szeretetnek a lényege? Az, hogy az életét is hajlandó érte feláldozni. Csak egészen más az, amikor nem a szeretett társér, meg a szeretett világért, hanem mondjuk az ellenfélér, ellenségért meghozni egy ilyen tényleg hatalmas nagy áldozatot. És utána jött egy olyan kép, és így lehet érteni, hogy miért nem Korvin János, miért nem Korvin Jánost várta a jövendő, hanem egy király volt ott megfestve. 1490-ben vagyunk. Pontosabban, hát már jóval utána, tehát Heltai Gáspár kora már rég rádöbbent, hogy minden, mert nem olvasom végig, és minden, amit jövendőlt, valóban bekövetkezett. Na mi a következő fülke? Ül egy uralkodó a trónon. Igen, ám de alszik. Ismerős ez? Hát ez azt jelenti, nem erényes. Alszik a trónon. Tehát végül is király, de elnézést, nem tud jól uralkodni. Nem igazi uralkodó. De még annak számít. Igen, ám csak van egy nagyon érdekes jelzés. Ez egyébként a Nádasdy mauzóleum királyokat ábrázoló metszet sorozatán is látható, amikor Ú Lászlót ábrázolják. A trónus alatt, alól pontosabban egy szörnyetegnek a mancsa. Így szépen így kinyúl. Tehát ez mit jelent? Vigyázzál! Hát amíg itt alszol, iszonyatos gonosz pusztító erők szabadulnak fel. Jön a következő király. És bennem az első, hogy úgy mondjam, megrendülést igazából ő okozta. Miért? Mert járt a helyszínen. Hát Bakócz Tamás esztergomi érsek. Bakócz Tamás koronázta őt 2 éves korában. 10 éves korában ő Magyarország királya. Hát sajnos Bakócz rövid időn belül utána, 20-as években meg fog halni, még 1526 előtt jóval. Tehát végeredmény egyedül marad ez a nagy reménységű ifjú. Na de ő is jár Esztergomban, ő is látja, és csak látja, és tudja. Hát Mátyás után Magyarország királya Ú László volt. Mit mond? Apám. Hol látom őt? Hát ott látom. És őt már az édesapja 2 éves korában megkoronáztatta. Hát ideje korán, és nem jó módon, hozzá kell tenni. Tehát ez nem volt eléggé szabályszerű. Na de ott van egy ifjú a képen, alatta szakadék, előtte mögötte tűztenger. És turbános emberek, nyásra húzott embereket a tűzön sütögetnek. Tehát alatta szakadék van, előtte tűztenger, mögötte tűztenger. Na ki lehet ő? Fiatal, ifjú. Most képzeljük el ezzel a sorssal szembesülni. Jön a következő kép, 2 meztelen, ez azt jelenti mindig, hogy önmagukból kifordult. Tehát a negatív jelentése. Mert lélek mérlegelésnél nyilván nem visszük a Szent Mihály serpenyőjének egyik ágába a teljes hétköznapi öltözetünket. Tehát ott, akik vagyunk, úgy mérettetik meg. Önmagából kifordultságot jelent, és egy koronát próbál az egyik a másiktól elvenni. Jön a magyarázat, ez is bekövetkezett. Miért? Mert II. Lajos után 2 királya lett 1 éven belül az országnak. Szapolyai János és az ellenkirály Habsburg Ferdinánd. Magyarul koronáért marakodnak. Jön a következő ablak, ott pedig egy halott vagy alvó oroszlán és Magyarország címerpajsa összetörve. És megmondom őszintén, az ember érzékeli, valaki ennyi mindent megfest, egész biztos, hogy még utána volt, megfestett ablak. Most ez nem olyan, ez nem üvegablak, hanem egy ilyen mélyedésként van ezek szerint kiképezve. Tehát végeredményben valaminek vége van. Az nem azt jelenti, hogy halló hamvaiból a főnix ne tudna újjá születni. De tudnotok kell, hogy végeredményben eljön egy olyan idő,
amikor minden, amit eddig fel tudtatok mutatni, az már nagyon nehéz lesz. És akkor nagyon finoman fogalmaztam. Na most nincs reménytelen ügy, ezt kozmikus üdvtörténeti vállalásnak nevezitek. Vállaljátok a kereszténység érdekében, az egész emberiség érdekében, nyugodtak lehettek, mindenféleképpen meg fogtok maradni. De leginkább akkor, hogyha vállaljátok. Miért? Hát mindenki tudja, hogy az utolsó teljes értékű szabályos király koronázás szabályos, teljes értékű 1464-ben történt. Tehát amikor az ember ezt végig gondolta, tényleg a szívéhez kapott. Úristen, 1464 óta a magyar szent koronával végeredményben szabályszerű koronázás nem történt. És mikor történt Mátyás koronázás? Hát itt viták vannak, hogy csütörtök vagy péntek. Ha csütörtök, akkor is nagypénteki a sors. Miért? Mert csütörtökön Jézus Krisztus szenvedése már elkezdődik. Csütörtök este, éjszaka. Már elárulják, már elfogják, már nem alszik, víraszt. Tehát nincs olyan, hogy álomra hajtom a fejem, majd pénteken fölkelek. Tehát tulajdonképpen ez egybemenet, szenvedéstörténet. És van egy olyan, ez Bonfin írja le, hogy nagypénteken koronázták. Most ez milyen sors? Hát ez gyakorlatilag, ez tényleg egy keresztrefeszítésnek, áldozathozatal nagypénteken, nem magunkért, mindenkiért, miért, mert csúcson vagyunk. És az emberiségnek a jövő évszázadokra is illik példát mutatni. Nem beszél arról, hogy rá 36 évre, vagy halála után Mátyásnak mi történt, ahogy olvastam mondjuk Róma esetében. Hol a példa? De nem szövegelni kell, példát kell felmutatni. És amikor mi azon vitatkozunk, hogy csütörtök vagy péntek, az ember úgy tűnődik. Most tényleg ez a legfontosabb? A példa fel lett mutatva, de harmadnapra feltámad. És egy nemzeti időben is sajnos ez mit fog jelenteni? Pont ezt fogja jelenteni. Ezt az utat vállalva, mert ilyenek a kozmikus keretek is. Tehát nem azért van, ilyen világban élünk, azért van ez, mert nem az aranykorban élünk, nem az ezüstkorban élünk, nem az érckorban élünk. Ezt vaskornak, keleten, kaliyugának, sötétségkorának nevezik. Ilyen az élet, van ilyen. Tehát most eszmei szinten nem tavasz van, nem nyár van, nem ősz van, hanem, hogy Vörös Marti Mihály mondja, tél, csend, hó, halál. Meg fogok maradni, csak klotgatyába, strandpapucsba nem megyek ki télen, mínusz 50 fokos hidegbe, a cseresznyefáról cseresznyét szedni. Miért? Mert tudom, hogy nincs. De majd eljön az ideje. És mi a legnagyobb baj? Úgy élünk, mintha lenne, és nem tudjuk, hogy milyen idő. Ezek az adottságok. Ez nem jó, ez nem rossz. Sajnos az élet ilyen. És ezen is túl lehet jutni. És úrrá lehet lenni. De tudni kell, hogy minek mi a feltétele, milyen következményekkel jár. Na minden esetre, tehát végeredményben az utolsó teljes értékű király koronázás miért mondom, mert négy törvény van. Mi ez a négy törvény? Ezt már 1440-ben a koronát ellopó Kottanner Jánosné is az emlékirataiban leírja. Habsburg Albert özvegy Erzsébet királynő kilopatja a visegrádi fellegvárból a magyar szent koronát, és a utolszülött 5. Lászlót csecsemőként ezzel a koronával megkoronázza, majd a koronát és a csecsemőt is Habsburg Frigyeshez juttatja. Mátyásnak a magyar szent koronát majd úgy kell irdatlan áldozatok fejében 1463-ban sikerül visszaszerezni. Négy alapfeltétel, lehet bővíteni, de négy alapfeltétel van. Csak a szent koronával megkoronázott királya az ország királya. Csak az esztergomi érsek koronázhat, ez a személyi feltétel. Helyettese csak a kalocsai érsek lehet, hogyha az esztergomi a kötelességét nem tudja ellátni. Meghalt beteg, hátráltatva van. Következő, csak nagy ünnepen lehet, szent időben, ahogy Molnár V. József mondaná, koronázni. És jön a negyedik. Csak Fehérváron lehet koronázni.
Na most, miután visszafoglalják a töröktől Fehérvárat, 1686 Buda visszafoglalása. Ez megint nem ördöngösen nehéz, úgy nem vitatkozni kell. Hát a mai Székesfehérvárra miért nem vitték le a király koronázást? Hát ember nem akadt volna, aki ezt a dajkamesét akkor elhiszi. Világos? De ez mit jelent? Ez azt fogja jelenteni, hogy 1527 óta gyakorlatilag ez Ferdinánd koronázása, Habsburg Ferdinánd ellen királyként, Fehérváron magyar királyt nem koronáztak meg. Tehát ez mit jelent? Onnantól kezdve egy feltétel szinte soha nem teljesül. És ez még úgymond figyelmen kívül lehet hagyni, gondolnánk, de emlékezzünk, mi a szabály. És hát lehet látni, hogyha valami kiállt, hogy vedd észre, hogy Mátyásnál volt minden együtt. És valaki hozzászólhat. Na de második Lajosnál is. Miért? Mert Ú Lászlónál nem. Ú Lászlót a zágrábi püspök koronázta. Kérdés, mikor volt zágrábi püspöknek koronázási előjoga? Soha az életben. Tehát ott már az egyik feltétel messze hiányzott. Fiánál, második Lajosnál egyszerűbb a helyzet, csak van egy probléma. 2 éves. Magyarul mi az, ami nincs jelen? Hát úgy, hogy 5. László nem tudja a fején megtartani a koronát, nem tudja letenni az esküt, nem tud a szertartásban tevőlegesen részt venni. Azért mégiscsak van egy életkori, hogy úgy mondjam, sajátosság vagy határ. És második Lajost Bakócz Tamás esztergomi érsek koronázta. Fehérváron koronázta, szent koronával koronázta, és Urunk mennybe menetelét követő vasárnap koronázta. Na most, ha Mátyás nagypénteken Ú László kiesik, mennybe menetel. Azért lehet érzékelni. Mint hogyha más síkra terelődne át a magyarságnak a történelme innen. De egyébként mindenki érzi. Tehát nem Márai Sándor találta fel, hogy népe Krisztus a Magyarország. Tőle ismerjük ilyen drámai átütő erővel. Hát Janus Pannonius épp úgy leírja. Valaki végigveszi a középkori magyar irodalmat, egyszerűen megdöbben. Milyen sorsa van a magyar népnek? Hát olyan sorsa. Ahhoz viszont másokért hozott áldozat. Könnyű ilyeneket mondani, de hát most, hogy érthető legyen, ez nem azt jelenti, hogy mindenki tudja, de jó esetben gondoljuk végig, hányszor volt olyan helyzetben a nemzet, hogy nyugodtan az önzés útjára térhetett volna, és mégis egy önzetlen áldozatot hozott. Ez nem azt jelenti, hogy mindenki tudja. Ez volt számára természetes. Nem is kell mindenkinek mindig minden időben végig gondolni. Tehát második Lajosról mondják, hogy idétlen. Most ez az idétlen, ez szó szerint azt jelenti, amit gondolunk, csak az idétlen szavunk a, hogy mondjam, idő előttinek. És az időtlen negatív töltetét fogja magába hozni. Miért? Idő előtt született. Koraszülött volt. Édesanyja szülés közben hal meg. Idő előtt koronázzák királlyá. 2 éves korában. Idő előtt lesz Magyarország királya, tehát 10 éves korában, és idő előtt hal meg. És hát végeredményben közben megy a Mohácsi csatamezőre, végig ez a két jelszó hömpölyög a sorsa körül, hogy lassítani, lassabban, lassabban, lassabban. Miért? Mert felkészületlenül még nem minden seregrész gyűlt össze. Hirtelen van ilyen a világ történelemben, második Ramszesz is így járt a Hetita királlyal való ütközetben, meg nem egy ilyen csatát ismerünk, hogy hirtelen gyorsan előre megy, visszatekint, és mögötte nincsen senki. Miért? Mert túl gyorsan szalad előre. Az ellenség pedig már ott várja. És hát van egy drámai levél, amit a horvát bánnak ír, Batthyány Ferencnek, meg is érkezik egyébként pont a csata napján 4-5 ezer emberével. És képzeljük el azt a drámai pillanatot, úgy el lehet egyébként képzelni, saját kezűleg írja a király, és a végén saját kezűleg írja oda, gyorsan, gyorsan,
gyorsan. És azokat a leveleket, amik mennek ki a világba, azokat most nem is kommentálom, mert tényleg az idő se engedi, hogy végigvegyük. Tehát nagyon gyorsan akkor most a török szándék, de érdemes ezen a képen tűnődni, tehát miért nem a Székely Bertalan képet választottuk itt menet közben, ami a kis szórólapokon szerepel, ami megint csak egy zseniális kép. Hát a két képet együtt látjuk. Én emlékszem, gyerekkorban a történelem óra falán pillanatra az ember mindig elbizonytalanodott. Hogy ez mit ábrázol ez a kép? Hát főleg Székely Bertalan, ha idézik. Jézus Krisztus levétele a keresztfáról. Hát milyen jelenetet ábrázol? Az az Orlai Petris Soma, egyébként Petőfi Sándor rokonának tudhatta magát. Ő volt az utolsó, aki Petőfi Sándorról képet festett a segesvári csata előtt. Na most megfesti. Székely Bertalan is megfesti. És lehet látni, hát ezt azért is sikerült választani, 1851. Na most milyen időket él akkor a nemzet? 1851. Két éve se vagyunk gyakorlatilag a levers szabadságharc után, az aradi mártírok kivégzése után, és ez a teljes elnyomatásnak az időszaka. És lehet érzékelni a kompozíción, de van egy elképesztő jó, hát az egy festőművész valamit lát a világból. Az a sudár ősz, de meglett férfi korban lévő ember, a mozdulat. Na most mi lesz? Mit csináljunk? Hogyan tovább? A fiatal halt meg, az öreg él. Tehát a nemzet nem mai gyerek. Tehát ami az ő tapasztalatában megvan, ebben a drámai pillanatban, az jelzi, hogy ez vagy ő fel fog támadni. Mert most már nem csak ő, ez maga a nemzet. Tehát a nemzet napja leáldozott. Igen ám, de lemegy nyugaton, és fel kell keleten. Tehát vissza fog jönni. Tehát ez a visszatérő naperő, ami előbb-utóbb vissza fog térni. És például, aki ott a lábát csókolja, egyébként hiteles leírásra megy vissza, hát az egyik kamarása. Ugyanis elrendelik, hogy meg kell találni, tehát Szapolyai János marad életben, a csatában nem is vesz részt, hogy miért, azt majd talán gyorsan tisztázni fogjuk. Lényeg az, hogy november Szent Imre és Szent Márton napjaiban János, első Jánosként Szapolyai János lesz Magyarország királya. Kiváló hadvezér volt, zseniális szervező volt, és 1541-ben úgy hal meg, hogy a kincstár nem üres, hanem tele van. Úgy hal meg, hogy hivatalosan a magyar királyság nem adófizetője a török szultánnak. Amikor az ember ezeket a dolgokat megtudta, megint egy példa, magam esetét hozom elő, soha nem lelkesedtem Szapolyai Jánosért. Hát miért? Mert kaptunk egy oltást, hogy ki milyen. Hát az ember megdöbben, hogy abban a helyzetben mit tudott elérni. És közben úgy, hogy alig ül le a trónjára, már egy Habsburgur származék megtámadja az országot. Tehát Habsburg Ferdinánd. És jön az ellenkirálynak a megkoronázása. Tehát ez tényleg egy külön jelenség ebben az esetben. Lényeg az, hogy Szapolyai János miért? Mert amíg a régi királynak, a meghalt királynak nincs temetése, addig rá harmadnapra új királyt nem lehet koronázni. Tehát ez mit jelent? Megkeresteti a király második Lajos testét. Megtalálják. És hogy találják meg? Romlatlan állapotban van. Tehát romlatlan. Tehát augusztus 29, szeptember 29, október 29, és ezutáni napokban találják meg a testét. És főleg ilyen vizenyős, mocsaras, hát a Duna árat, mert felhőszakadások voltak. Anyaszült mesztelenül találják meg miért, és erre oklevelek is vannak visszamenőleg, Bátor István nádor leírásából is tudjuk. Halászok, tehát mondjuk Mohács környéki halászok,
azok gyakorlatilag megtalálják, vagy hogy hogy kerülnek oda, ezt nem tudjuk, mert hogy halt meg, az egy külön kérdés. Megtalálják a holttestét. Rajta van a pecsétgyűrű, rajta van a nyaklánc. Ezt a nyakláncot, ha megint én Habsburg Máriáért életben nem fogok lelkesedni, de becsületére legyen mondva. Ezt a nyakláncot halála pillanatáig viselte. Ez egy szívet, aranyszívet ábrázolt. És az egyik fele volt az ő nyakába, a másik pedig hát a ifjú királynak a nyakába, és a kettő aztán egybe került, mert Szapolya János odatta Habsburg Máriának. A teljes királyi felszerelés, tehát nem véletlenül látjuk ott egy nagyon furcsát, egyébként nagyon rossz szín és képfelbontású ez a vetített kép, sokkal színesebb, átütőbb, tehát ez a komor fekete felleg ott a felső sarokban, azért a festményen nem így van. Tehát kicsit sötétebb ez a kép, mint valóságban. De látunk egy ember, mint úgy, hogy az égboltban lenne egy ilyen furcsa kilincs, na az a korona. Így fölemeli a magasba. Tehát a teljes királyi felszerelést ezek az emberek beszolgáltatták. És megmutatták, hogy az ifjú király teste hol van elhantolva. Miért? Miért vetköztették le? Hát, hogy a török ne találja meg. A Szulejmán szultán is nem rossz indulatból, de a csata után nem tudta, hogy meghalt második Lajos. Szulejmán szultán a csata éjszakáján még semmit nem tudott. Azt se tudta, hogy győzött vagy vesztett. Dermedten állt a csatatéren. És hát most már tényleg mindent nem fogok felolvasni, Mohács emlékezete forrásgyűjteményekbe. Török források írják le. Tehát éjszaka a török hadsereg még lóháton van. Egy dolgot enged meg a szultán reggelig, hogyha valaki nagyon elgémberedett, már elzsibbat, meg egyéb dolga van, leszállhat a lováról, de a lovának a kantárját nem engedheti el. És kérdés, akkor milyen csata volt ez? Há, másfél óra alatt eldőlt. Hát, és ismerjük ezt a nyegle stílust és hozzáállást. Maga a szultán írja egyébként drámai módon, Fatnaméba ez a hadijelentés, szultáni hadijelentés. Röviden szólva, egész estig olyan harc folyt, meddig? Egész estig. Tehát az éjszaka beállta, vett véget a küzdelemnek, amelyhez hasonlót soha nem látott még a világ. És az ember egy darabig a török forrásokat olyan kedveskedő bűnbánó iratoknak gondolta. Kiderült, hogy nem az. A csata egy lényeges szintjéről a török források hitelesebben számolnak be, mint a hazaiak. Miért? Mert Istvánfi Miklós történetírónk, hát évtizedekkel Mohács úr, nem is volt ott, nem is annak a kornak a szereplője. Brodarics, második Lajos és a magyarság védelmében írja az emlékiratait. Miért? Hát ezek után, amit felolvastam, milyen hír terjesztett szét a világsajtó Európában? A magyarok direkt vitték le a lemenni nem akaró fiatal királyukat, és ott elveszítették őt. Tehát a magyarokra még nagyobb büntetést mérjen a sors. Az ember elképesztő, szintén trianoni felhangok. Tényleg olyan döbbenetes. Hol élünk? Hát úgy tűnik, hogy lehetne látni, hogy hol élünk. És hogy kitől mi várható, milyen időszakban és pillanatban. Lényeg az, hogy megtalálják a testét romlatlan állapotban. Szerémi György, aki második Lajosnak, és aztán János királynak a káplánja volt, tehát fajta ilyen közeli papi szolgálatot teljesített, írta, hogy szag nélkül vitték a testet Budára. Szag nélkül volt a fehérvári koronázó és temetkező templomban felvatolozva. Nos, akárhogy nézem, az nem akármilyen sors. És akkor lehet vitatkozni, hogy hogy halt meg. Egy biztos, egy test van, és tulajdonképpen a lábán lévő, tehát ezt a jelenetet látjuk, a lábán ifjú korában vadászaton szerzett egy sebet, nyilván volt ott egy forradás. És ezt azonosítják. És borul le, zokogva, hogy ez az én uram és királyom. Mert itt van a lábán a jel. A másik a fogain. Hát milyen fogai lehettek, nem tudom, de a fogakat vizsgálták, valószínűleg jellegzetes fogsora volt, és ott is azonosították. És hát fel lehet ismerni, mert aztán később azonosították.
Na most akkor nagyon gyorsan a töröknek a szándéka és a útvonal terve. Szulejmán szultán hadinaplója. Azt mondják, hogy Buda építése óta és az egyenes ágon leszármazó magyar királyok uralkodása óta Lajos király idejéig 4700 esztendő telt el. Kérdés, van-e kérdés? Egyenes ágon uralkodó magyar királyok. Hát Budát nem tegnap alapították, azt gondolom tudjuk. Attila király is csak felújítatta Budával a testvérével. Ezek történelmi tények. És egyenes ágon uralkodó. Következő, hogy miért Budáig mennek. Előbb-utóbb ki fog ez derülni. Idézek Fodor Pál kiváló turkológus, Magyarország és Bécs az oszmán hódító ideológiában egy 17. századi török elbeszélő forrás tükrében. Tehát bármennyire hihetetlen, van ilyen. Tehát nem csak e világi, politikai, gazdasági, hadászati célok, mert gondolom, ha valaki látta ezt a Szulejmán sorozatot, én itt-ottam ott ilyen epizódokat láttam belőle. Hát ha a török így állítja be ezt a kort, úgymond kedvelnek bennünket. A filmben második Lajos egy ilyen 40-50-60 között lévő ellenszenves figura. Könyörgöm, 20 éves korában halt meg. Szóval azért, és valamit kedves Szulejmán, mit kerestél te Mohácson? Te soha nem derül ki. A felséges pad is, amikor felkel a nap addig nem érzi jól magát, amíg a felséges pad is, ahogy világhódító útján nem látja és nem örvendezteti meg. Tehát olyan leírások vannak, hogy az valami elképesztő. Na de mi az oka? Világhatalom megszerzési kényszer az mindig ideológián alapul. Van valós, van valótlan tartalma. Az oszmán háznak is volt jövőképe. Tehát miért az oszmán ház vált vezetővé a török szultánok dinasztiájában? Makacs módon tartotta magát a hagyomány, hogy a család tagjai előbb-utóbb az egész világot, lényegében az egész világot meg fogják hódítani. Na de hol az egész világ lényegében? Meddig kell elmenni ezen az úton? A tömegekre ható, most idézett Fodor Pál, munkájából. Tömegekre ható harcos ideológiának a dzsihádon, ez a szent háború, ez is olyan érdekes dolog. Szent háború. Háború minden áron. És akkor jönnek a szép magyarázatok, hogy először bent vívja meg, és utána kint. Na de aki bent megvívta, az miért akarja kint is megvívni? Hát, ha én bent megvívtam ezt a háborút, a legrosszabb tulajdonságaim kilettek iktatva. Többek között a hatalomvágy, a világuralom felé törekvő vágy, de hát ezt most tegyük zárójelbe, egyéni vélemény. Tömegekre ható harcos ideológiának a dzsihádon kívül létezett egy másik nem kizárt, hogy hatásosabb vonulata, amely kizilelmával kapcsolatos. Gondolom tudjuk, hogy a törökök mind a mai napok a világon melyik várost hívják kizilelmának. Még Budapestet is naponta így emlegíti egy kicsit átlagos műveltségű török. Tehát kizilelma, aranyalma eszmeileg nem egészen ezt jelenti, de általában így fordítják. Aranyalma. Kizilelmával kapcsolatos elképzelések köré szerveződött. Az aranyalma legenda köre olyan mélyen beleívódott a török folklórba, hogy egyes tájakon még a közelmúltban is megtalálták nyomait. A kizilelma eszméje megváltozva is az oszmán hódító gondolat letéteményese maradt. Most már nem Bizáncra, hanem azokra a távoli keresztény központokra vonatkoztatták, amelyeket meg akartak, vagyis meg kellett hódítani. Így mindenek előtt Budára. Tehát ez mit jelent? A világuralom aranyalmája mikor esik az ölébe? Egyszerű, ha Budát elfoglalta. És nincs árkádás, nincs testvérbarátság, nincs ilyen-olyan gyönyörű szép szólam, hanem jönnek most a szikártények. Csak azért mondom, mert a magyar irodalomban is vannak olyan novellák és regények, történelmi regények, úgy indulnak, hogy elindul Szulejmán, tényleg, mintha egy ilyen gyógypedagógus elindulna, és végig azon gondolkodik, hogy ő csak nevelni jön az ifjú magyar királyt.
És a regényben nem kérdez ki a szerző, hogy ne haragudj, Szulejmán, 300 000 fős haderővel, ekkora tüzérségi tűzzel, hát mire akarod nevelni? Hogy ő is induljon el valahova ilyen felszereléssel? Szulejmán Fetnáméja, tehát ez a hadi közlemény, ma úgy mondanánk, amit a szultán minden hadjárat után kiállít. Célom valójában az volt, most becsületére legyen szólva, ez most nem 1526, de visszamenőleg mi volt mindig a célja, és jön a keserű pirula. Hogy nem maradtak bent az országban Buda elfoglalása után? Hát nagyon egyszerű. Égett a talaj a lábuk alatt, és úgy húzták el a csíkot, amilyen gyorsan csak tudtak. És utána Szapolyai János könyörög, mint magyar király az európai uralkodóknak, hogy a töröknek akkora a vesztesége, hogyha most elindulnánk, akkor tulajdonképpen hát jóra lehetne fordítani a dolgokat. Mi történik? Hát 1527-ben felgyújtja Habsburg 5. Károly Rómát. Csak úgy, à la nature. Tehát egyszerűen meg lehet ám dolgokat oldani. És akkor mi állandóan szapuljuk, Szapolyai János, állandóan szapulunk mindenkit, és csodálkozunk, hogy ilyen a világ körülöttünk. Na, tehát, azért Budáról tudni kell, ezt Evlia Cselebi írja később, amikor Szulejmán szultán meglátja Budát. Buda kérdése külön kérdés. Látta, hogy olyan vár ez, amin őt még emberi szem nem látott. 7 teljes órán keresztül a Dunapartról a budai várat bámulja. Miért? Hát mert egy jöttvent építészeti kutyulmány lehetett a budai vár. A gízai piramisokat látta, hogy érthető legyen. És hogy fogalmaz? Elkép tündérek építették? Tehát nem tudjuk, hogy mi veszett oda. A mai néhány évtizedből, pontosan évszázadból gazdálkodunk, de nem csak egy évszázados múltja van egy nép világának. Következő. Ez Pap Gábor, Perényi Gábor, a Füzéri Péter, bocsánat, Füzérvár és a Magyar Szent Korona és Perényi Péternek a sorsa, ez egy kis tanulmány, forrás gyűjteményéből idézek. Ezek hallatára a császár kezét esküre emelve azt mondta, ki ez a török szultán, Szulejmán, hogy miután ez így van, egész hadereivel Magyarországra akar vonulni, és vagy ott vészel, vagy minden emberével, vagy pedig gyökerestül kiirtja Magyarországról a magyarok nemzetét. Árkádás. Testvérbarátság. Gyökerestől. Gyökerestől. Olvasom tovább. A török császár megesküdött és elhatározta, hogy a tatár népet Magyarország mezőségein a Tisza körül letelepíti, gyökerestől kiirtva a magyar nemzetet. Hát, hogy ne legyenek már illúziójunk. Egy hódító nem azért, mert jaj, testvéreim. Hát a karamánok is a testvérei voltak. Vallás szempontból Egyiptom is a testvére volt. Érdekelte őt? A hódító hódít. Megvan a maga jó vagy rossz elképzelése. Úgymond a világ fennállásáról. És végül magáról gyorsan a Mohácsi csatáról, de megnézem a... Igen, látom, a migrációs hullám elindul, de 8 percbe bele fog reményeim szerint férni, hogy miért ilyen volt, ki hol maradt. És hát tudni való, hogy tényleg sereg részek, Szapolyai János Szegednél állomásozott még, Frangepán Kristóf Zágrábban, tehát gyakorlatilag úgymond még segítő erők túl messze állomásoztak a csata napján a csata helyszínéhez viszonyítva. Perényi Ferenc, váradi püspök, fiatalember volt. A csata előtti napon odalépett a királyhoz, és azt mondta, hogy a kancellárt küldje el Rómába, mert miután a holnapi napon megütközünk, a holnapi nap áldozatai 25 000 mártír vértanú a szentek lajstromába, hogy felvételt nyerjen. És az ember megint így csinál. Hogy akkor kilátott tisztán. A másik érdekes tétel, a külföldi követek, hát akiről már jeleztem,
mindenhol egybehangzóan állítják, ezt soha senki nem tagadja, hihetetlen, már-már végzetszerű volt a magyar seregek lelkesedése. Hát ne felejtsük el, hogy azért arattak már győzelmet néhányszor a török felett. Tehát hatalmas a lelkesedés. Végig a tanácsban azt hangzik el, Tomori Pál is így nyilatkozik, ha most megyünk nekik, nem kérdés, hogy miénk lesz a győzelem. Ez a csata előtti napon. A csata napján emlékezzünk vissza, Bátori András visszavágtat, és mit mond? Győztünk. A király indítsa el a seregeket. És megszólalnak a trombiták, megszólalnak a tárogatók. Van egy gyönyörű leírás Brodarics Istvántól, hogy mit mond akkor a király. Igen ám, de vannak rossz jelek is. Hát például, hogy érthető legyen, mi mondhatjuk azt, hogy babonásak voltak régen, de én megnézem, hogy a szomszéd milyen babonás, vagy minden ember milyen, csak ezt nem vesszük alapul. Hát Radnóti Miklós, amikor gyönyörű szépen, hogy az iskolába menet, hogy aznap ne feleljek, mi történik? Hát tele van az életünk ilyen, hogy mondjam, ilyen mágikus jellegű cselekedetekkel. És a királynak, amikor már elindul, Érden, a legkedvesebb lova elpusztul. Ezt mindannyian rossz jelnek gondolták. Írja Brodarics István, veszprémi püspök, ha jól emlékszem, kancellár. Tehát püspök is, és kancellár is. És a király nagyon bánkódott érte. Na most egy végzetes csata, végzetes pillanataiban. Nem mindegy, hogy milyen ló van alattam. Tehát az a ló, aki ismer engem kívülről, belülről, én pedig őt, erős, bátor és minden bajból kimenekít. Nincs meg ez a ló. És a következő pillanat, amikor leírja Brodarics, hogy a király nem félve, semmi, tényleg mint egy uralkodó, kiadja a támadásra a parancsot. Igen ám, de a hadi sisakot a fejére helyezik. És akkor mi történik? Halálsápadtá válik az arca. Írja megint Brodarics, mintha a jövendőt jelezte volna előre. Tehát nyilván van több baljós előjel is, de egy biztos, mindenki a jót látta. És irdatlan nagy lelkesedés. Holbi csaklott meg? És itt jön tulajdonképpen az, ami szerencsére ez a sok fátyol, most már a tatárjárás világáról kezd lekerülni, vagy áttetszővé válni, Mohács ügyben valószínűleg még sokáig meg lesz. Miért? Mert ezt se bizonyítani nem lehet, hogy Molnár V. József mondaná, se cáfolni nem lehet. Érdemes eltűnődni azon. Mit mondanak a hadtörténészek? A csata egy 10-15 perces. Hogy úgy mondjam, a csata elvesztése egy véletlen 10-15 perces időveszteségen múlott. Mi történt 10-15 perc alatt? Mi tud megtörténni 10-15 perc alatt, hogy ilyen, hogy úgy mondjam, balul üssenek ki a dolgok? Ha valaki járt mondjuk Isztambulba, Topkapi Szerájba, és ott elmegy a fegyvertárba, vannak kardok is kiállítva. Amikor először láttam, meg voltam győződve, így messziről bevettük a kanyart a kiállító terembe, és a terem sarkába a túloldal. Ezek biztos olyan díszkartfélék, használaton kívüliek, mert ilyet nem lehet használni. Tehát halandó ember egy ilyen kardot nem tud a kezébe venni, nem tudja egyszerűen a kartokba elhelyezni. Tehát mit lehet ezzel kezdeni? Hát gondolom tudjuk, ilyen tárgyak nagyméretbe, kisméretbe, használaton kívül mindenből készítenek. Erre gondolt az ember. Megy közel, lehet látni, használták ezeket a kartokat. Megy még közelebb, jó kiállítás látogató, angolul van odaírva, meg törökül, magyar kardok. 2 méter 70 centis kard az egyik. Magyar kardok. A másik csak mondjuk 2,50 lehet, a harmadik meg talán 2,20, ezt nem nagyon tudom, de egy biztos. Ráadásul ilyen gravírozva a fénybe, ilyen titokzatos, patetikus szavakat vagyok kénytelen használni, nem rovási, mágikus jelek. És erősen kicsorbulva a kardéle. Igen ám, de emlékezzünk Arany János, Toldi Miklós.
Hát mi lenne, ha látnátok sarkantyúját, buzogányát? Hát minden dolgát szemfényvesztésnek hinni. Nem hinnétek el, hogy ilyen ember létezett a világon. Szavát mennydörgésnek gondolnátok. Na most léteztek ezek az emberek. Ezek valószínűleg ebbe a 700-as veszteségbe tartoztak bele. Nem könnyű lovasok voltak, hanem nehéz lovasok. És ahogy írják a török források, a bástya termetű, tigris természetű gyaúrok, bástya termet, tigris természet, gyaúr magyarok óriási termetű lovaikon. Most képzeljük el, egy ilyen roham megindul. Hát eleve így suhint, eleve úgy suhint, tehát elképesztő tud lenni ez a roham. És Kemal Pasazade is leírja, hangsúlyozom, olvasható a Mohács emlékkönyvek, 1000 kiadás, Osiris kiadónál bővebb változatban, tehát sok ilyen emlékkönyv jelent meg. Sok oldalon lehet ellenőrizni. Tanácsot tartanak a törökök. És azt mondják, hogy győzhetünk, tehát nem gond, bár a világ legjobb könnyű lovassága, ezeket már nem is idéztem, a velencei követ jelentését, a törökök, kik alkotják haderőben a világ legjobb lovasságát? Hát persze, hogy a magyar haderő. Tehát szokjunk hozzá, hogy félnek. Ezért megy a szultán, hát majdnem most túlzás, de nem biztos. Majd 500 000 sereggel. Hát 300 000-ről beszélnek a török források. Gondoljuk végig, hogy ez mit jelent. 300 000-et mond Brodarics is a haditanácsba. Mindenki megdöbben. Vagyis, bocsánat, Tomori Pál, 300 000. Sereg Tomori Pál, Ference szerzetes, kalocsai érsek, mit mond? Régi idejében kiváló katona. Na de ebből harcolni csak 60-70 000 tud. És mi hányan vagyunk? Hát még nem vagyunk 20 000-en. Semmi probléma, megütközünk holnap. Tehát soha olyan ütközet a világ történelemben nem volt Hunyadi János óta, mikor vívott úgy csatát Hunyadi János, hogy ugyanannyian voltak a törökök, mint a magyarok. Mindig 2-3-szoros túlerőt győztek le. Jaj, de volt a Várnai Rigó, volt Augsburg is, igen, voltak vesztett csaták, és nem ez a lényeg, hanem az, hogy általában győztek. És ez a nehéz lovasság, ez tényleg akkor indítják el, mert nehéz lovasság. Tehát ez nem tud sokáig cikázni a csatatéren. Hát nehéz terhet visz maga a ló is. Tehát egy mindent elsöprő nagy roham, ami tényleg az íre felteszi a pontot. És itt jön az a 10-15 perces pillanat, mert Brodarics leírja, hogy elindul a roham, és a következő percekben a királyt nem látjuk a sorainkban. Na most a kérdés, mi lett a királlyal? Hova tűnt a király? Hát ilyen nincs, hogy közben azt mondja, jaj, inkább hazamegyek. Kantár jobbra vagy balra, itt mindenki megy előre. Tehát mi történt a királlyal ez alatt az idő alatt? És akkor nézzük gyorsan a török forrásokat. Kemal Pasazédétől fogok, ő a legfontosabb vallási méltóságnak volt a képviselője az iszlám világon és a török világon belül. Gyaúrok seregének vezére Lajos király, mint egy második Sziávus, tehát ők ott vannak a csatában, ez perzsa hős egyébként, rohant a csata félelmetes tüzébe, és még vitéz bégjeinek és derék vezéreinek egy része elesett, ő megállt a helyét a csatatéren. Hát a török csak tudja, hogy kivel harcolt. És a török források sokkal nagyobb tisztelgéssel nyilatkoznak. Persze mindig mondjuk gonoszművű király, ördög természetű. Tehát ezeket kipontoztam, ki se írom. De ha ezeket kiszedjük, akkor egy teljesen más képet fogunk kapni. Sem nyíltól nem félt, sem golyótól nem rettegett, felhőként futó tarkalóvon ült, és úgy jött a vitézség versenyterére, mint valami, örjöngő gonosz szellem. Hát jó, ez már, de gondolom azért érzékeljük. És perzsa feliratú miniatúrákon mindig az a jelzője, mert a török nagyon szíven viseli a Mohácsi csatát, nem úgy, mint mi.
hanem az, hogy ez egy olyan győzelem volt, ami sokkal inkább a teljes vereséggel és bukással kecsegtette őket, mint a győzelemmel. A hős Lajos király. Végig ez a jelzője. A bölcs király. Az ember megint úgy hoppá. Jó, hát működik a lelkiismeret, mondanánk, de tényleg nem erről van szó. Olvasom tovább. A gonosz mévő király, aki a vele lévő ördögi fajzatú, rossz természetű nyakas hitványokat, tehát ezek a kedveskedő, eufémisztikus részek, de jön a lényeg. Tetőtől talpig acélba bújtatva jelent meg a csatatéren, amelynek fölszálló porfellege elboríták keletet és nyugatot. A világos elméjű pasának, tehát a pasa és a padisa együttesen világhódító zászlaját tartva szemmel egyenesen a győzhetetlen sereg közepe felé rohant, és az ágyú és puskagolyók záporát semmibe sem véve megfélemlíthetetlenül intézett támadást folyamként özönlő lovagságával egész tömegével egyszerre rohanta meg a janicsárokat, akik a hitharcosainak legvitézebbjei. Kevesen tudják, a janicsárok már elvesztek. Már a janicsárok sorfalán is az első sorban harcolók már átvágták magukat. És ott van a legszűkebb testőrség, ez egy olyan 300 főből áll. Ezeket ma úgy mondanánk, hogy a legelitebb kiképzést tartják. Ők a szultán személyes őrei. Egyébként, hogy itt még azért van emberség, gondolom tudjuk, a szultán lova ilyenkor le van béklyózva. Nem menekülhet a csatatérről. Tehát eleve ezért nagyon messzire a arcvonaltól állítják fel a szultánnak a sátorát. És ezek a vitézek, és itt jön a lényeg. Tulajdonképpen három páncélos vitéz elérkezik a szultáni sátorhoz. De csak hárman vannak. Na most hol vannak a többiek? Na ez az a 10-15 perces ritmusképlet, tévedés vagy hiba. Ez tényleg maga a végzet. De az ember végig gondolja, de hát ilyen időket élünk, de az érdemes végig gondolni, hogy csak azt kell nekünk utókorra visszatekintve egy kicsit nagyobb, hogy úgy mondjam, emberséget látni ott, ahol azért volt hősiesség. Miért nem másokat küldtek, hanem maguk mentek le. Hát lemegy a király, lemegy a nádor. Ma mikor megy miniszter, vagy köztársasági elnök, vagy bármikor csatatérre? Nincs is ott a helye, hogy érthető legyen. De ez egy teljesen más szintű hozzáállás. 6 főpap, 6 püspök hal meg a csatatéren. Tehát gyakorlatilag a dráma az, ezt többen jelezték, hogy a teljes magyar királyi állami vezetőség gyakorlatilag hősi halált hal a csatamezőn, és leginkább kik? Hát 20 000 dalia. Akikről egy alföldi pásztor a minap, hát ez még a 80-as, 70-es években volt, egy kiváló képzőművész nagyapja, kérdezte a nagyapját, hogy miért olyan nagy ügy ez a Mohács? És akkor szépen így megmutatta az unokájának a lószerszámokat az istállóba. Hát az a helyzet, kisfiam, hogy mi magunktól ilyet most nem tudnánk csinálni. Ezt ugyanis ki kell találni. Világos? Tehát ez a teremtői szellem. És tudod, fiam, ilyen emberek haltak meg. Olyanok, akiket nem lehet minden nap. Most nem akarom mondani, hogy milyen szóljon, mert az öreg nemes egyszerűséggel nem kezdett ott keresni, vannak erre kifejezések, B-vel kezdődik. Hát, hogy érthető, nem lehet minden nap. Tehát olyan emberek haltak meg, akik nem minden nap születnek. Tehát ez tényleg egy iszonyú veszteség. A töröknek ez tömeg, mennyiség, és a globális világhatalomnak. Ez meg az életnek a minősége. Amit lehet pusztítani, rongálni, csak ha már nem lesz, akkor mindenki belátja fájdalmas következményeit. A hitetlenek seregéből 3, és akkor Ahrimán termetű, páncélos kezükben lándzsával áttörte az elébük álló sorokat. Mint cikázó villám, szokta meghasítani a felhőt, ijesztő módon termett a kalifaság egének napja előtt. Egy gyönyörű leírások.
Tehát itt minden círáldás, de hát a török meg a perzsa szövegek is ilyenek. Tehát nem tudjuk elképzelni, nem értünk, most virágnyelv, milyen nyelv, olyan nyelv, hát van egy stílusa. Azonban a padisa személye körül lévő harcra várakozó oroszlánfogó vitézek vakmerő lovaik lábát megsemesítve bástya termetőeket a földre taszították. Tehát mi nem is tudnánk erről, hogyha maga a Szulejmán szultán nem jelezni, hogy már a sátra előtt voltak a magyarok. Meg ilyen nyegle módon, hát Mohács mit számít, Donkanyar mit számít, egyéb dolgok mit számítanak. Hát egyszerűen fájdalmas egy nép így nézám a múltjára. Mit fog a jövőből megérdemelni? 23 ezer családot mészárolnak le Pilismarót környékén. Tudjuk mi az, hogy család? Ez nem 25 ezer vagy 23 ezer ember, családtagok, ez egy százezres közösség. Nincs hitelt érdemlő emlékmű. Hát miért nincs? Honnan ismerjük a történetet? Dobozi Mihály is kedvese. Elnézést, nem ketten voltak. És az, hogy a csata után, amikor kiderül, hogy győzött a török, hát vannak hadifoglyok, pár óra alatt 2000 embert fejeznek le. Megint csak úgy. 2000. Tehát aki ott maradt. Tehát az, valamit úgy érzékenünk, szép dolog minden a világban, de a háború háború. Az erkölcs pedig erkölcs. Aztán Tomoriról mit ír? Mint kemény vas, mennél több csapás kapott, annál keményebbé vált, mint özönlő Nílus, mint dühös elefánt, még a tigrisek és oroszlánok is kitértek előle. Hát ennyit úgymond kutya futtába és lóhátán, tehát elmondja szinte minden létező tájékozott hadtörténész, hogy végeredményben csak a konklúzió marad el. Mivel az nagyon lesújtó. Így még népet a világ történelemben cserben nem hagytak. Tetszik, nem tetszik. Ezért van az, hogy mindössze 1000 lengyel zsoldos van a csatatéren. Hát nem 1000 lengyel zsoldosnak kellett volna ott lenni, hát Zsigmond nagybátyja. De mi történik? Az, hogy a török mindenkivel meg nem támadási szerződést köt. Mindenkivel. És akkor jönnek azok a történetírók, akik ilyen hegyke jól tudással elmondják, mindennek a magyarok az okai, a magyar nemesség. Életüket áldozták a hazáért. És ha csak ennyit megtettek, és nem abban a reménytelenségben tették meg, mert lehet azért tudni, hogy a jövő szempontjából egy igazi áldozat sokkal többet ér, és előbbre mutató, mint ezres nagyság rendben akarnok, zsarnok, törekvések. Csak azért, hogy valakinek jó legyen a világban adott esetben. Tehát nagyon szépen elmondják, hogy bizony ez kemény csata volt, nem akármilyen ütközet volt, és újra jelzem, a török nem azért vonul ki majd, mert nem is akarta meghódítani Magyarországot. Mert ez hát még nem is akarta. Akkor mi a jó bánatot akart, ha maga a szultán írja le, hogy Magyarországot és Budát az iszlám házává akarta tenni, sőt, ami nagyon kemény tétel, a magyarságot úgy kiiktatni, hogy krími tatárokat betelepíteni a Duna-Tisza tájékára. És az, hogy ez nem sikerült neki. Ez az az emberi példának a sorozatai, amit neki mondjuk egy Szapolyai János mutatott fel, minden híreszteléssel ellentétben. Vagy amit úgy általában egy magyar vitézről sejteni, vagy tudni lehetett. És hát várat magára a konklúzió, ez egy feltételezés. De mert tényleg eléggé izgalmas a tétel, tehát elindul a lovasroham, és nincs ott a király. Na most hol lehet a király? Egyébként török források is elmondják, amit Rodarics is mond, hogy látták nagyon elől. Tehát elől. Na jó, de akkor nem tűnik el. Akkor nincs ez a, akkor a török találja meg történetesen a holttestét. Tehát mi történik? Mi a roham esetében, mert már nincs idő lamentálni, meg elmélkedni. Elindul a döntő roham, és ott történik egy ritmusváltás. Tehát hangsúlyozom, ez leginkább regény, történelmi regény lapjaira tartozik, de
Tehát van olyan, hogy esetleg nem magától halt meg, hanem a testőrségét véletlenül, ez is a fatális véletlenek. Még a csata előtt a legkiválóbb magyar testőröket elküldik valahova harcolni, egy kicsit odébb, hogy úgyis visszajönnek a döntő csatára. Nem jönnek vissza, nem érnek vissza. És környezetében jobbra tőle esztergomi érsek és a püspöki karmester megint megdöbben. Hát ez szakrális hadviselési mód. Balra megint csak papi karok, igen ám, de ő Csehország királya is. És Magyarországon, a csatamezőn, itt nem csak magyarok vannak, ez megint kétségtelen tény. Lényeg az, hogy meghal a király. És amit mindenki ér, Nemes Kürt is, minthogyha erre a forgatókönyvre számítottak volna. Tehát Habsburg Mária olyan gyorsan megy ki az országból Pozsonyig, Habsburg Ferdinánd olyan gyorsan intézkedik, minthogyha egyébként nyilván minden eshetőséggel számítani kell, de ez a naprakészség, hogy abban a pillanatban beindul egy gépezet. És vádaskodni nem illik, de ez a 10-15 perc, ha történetesen baj éri a királyt. Mondjuk leszúrják. Mert van olyan is, ami ellentmond ennek, hogy három élő karddal volt átdöfve a teste. Most három élő kardot a magyarok soha nem használtak. Most nem mondom meg, ennek etnikum specifikus neve van ennek a kardnak, nem ide tartozik, mert ez félreértésekhez vezet. Na most mi történik ilyenkor? Hát akik ezt a merényletet végrehajtják, hát a királynak környezetében megáll a roham. És elindul tulajdonképpen egy bántottad a királyt? Tehát abban a pillanatban megvan ez a ritmus veszteség. Mert ez a 10-15 perc gyakorlatilag csak az utolsó roham menetéből gazdálkodható ki. Na minden esetre túl vagyunk rajta, tehát itt beszélünk erről az ütközetről, és nem kevesebb magyar él azóta a földön, hanem hát úgy 15 millióan, 13 millióan csak vagyunk. Állítólag a középkorban sem élt ennyi magyar. Tehát a helyünket a világban meg kell találni. Hát köszönöm szépen a elhúzódott figyelmet. Köszönjük szépen Lajosnak az előadást, a kedves közönségünknek a kitartást. Kicsit más csengés kap, most már azt mondjuk, hogy nekünk Mohács kell. Ezt mások gondolják így valószínűleg. Egy apró dolog, jövő héten Vetró Mihállyal fogunk találkozni. A Nemezről fog beszélni, ismét folytatjuk a képírással kapcsolatos tájékozódásunkat. És már a múlt héten elmondtam, hogy a Regülés nemzeti értéklet bekerült a nemzeti értéktárba, tehát ez már a megyei szint fölötti szint, ez fölött már csak a Hungarikum van. Akit esetleg közelebbről érdekel a Regülés, a Regős énekek, itt a Regős könyv is megvásárolható. Szolgálati közlemény befejezve, köszönöm szépen, jó éjszakát kívánok, köszönjük!